Sándor Tamás viszi tovább. Lipcsei. Elviszik a labdát. Óriási helyzet. Levágódik a kapufáról, most gól! Simon. Szekeres, gól! 3-2. Szekeres szépít. C szöglete. Gól! Kuznyecov, 3-3. Két fejes gól egymás után visszahozzák a ferencvárosiak a bajnoki címet. Egy Ferencváros bajnokságot nem cserélni kell 10 másik bajnokságért. Yes. Pont a közösség miatt. Ennyi. 3-1 nem sokat adtam volna, de fölálltuk. Végülis ezért Ferencváros ez a csapat, és ezért itt vagyunk. Ez jellemző most már közel 100 éve ezt az egyesületet. Most az utóbbi hónapban már 3-szor álltunk fel a padlóról. Hú, hát muszáj volt, mert azt hiszem a fejünket vették volna, már pályáztén álltak, úgyhogy nagyon kellett. Ebbe a Fradiban mindig ilyen volt a hangulat. Annak idején, még a század elején is mindig azt mondták, hát összetartás, harc és jókedély, ez legyen a jelszó, ez legyen a cél. 90-es évek szerintem maga az egész 90-es évek a Ferencvárosról szólt. Ez még azt mondom, hogy a viszonylag könnyebb bajnokságok megnyerése volt számunkra, de mindenképpen egy nagy menetelés volt, hiszen emellett még a kupában is talpon álltunk. Ebben a pillanatban Keller József magasba epeli a Magyar Kupát, amelyet az idén a bajnoki cím mellé begyűjtött a Ferencváros. Nyilasi Tibi 90-től 94-ig volt a csapat vezetőedzője, akkor már én a Szepesi Lacival és a Hajdú Józsi barátommal már ott voltunk. Ezt azért érdemes megemlíteni, mert szerintem a 95-ös bajnokcsapatnak és a Bajnokok Ligájába szereplő csapatnak már akkor kialakult a magja. A Tibinek a munkája érett be arra a BL selejtezőre, meg a bajnokságra, tehát ott az alapokat tudtuk kiegészíteni, és a Dezsőbánál pedig érkezett olyan szponzor és olyan háttér, ami biztonságot adott arra, hogy el tudunk indulni, bajnokságot nyerünk, és persze BL, meg felkészülés. Tehát az előző években ez nem nagyon adatott meg nekünk. Többek között januárban 3 hetet Malajziába tudtunk edzőtáborozni, aztán amikor onnét hazajöttünk, akkor még Marokkóba is elment a csapat, tehát én szerintem a Bajnokok Ligája csoportkörének a bejutásához ez nagy mértékben hozzájárult. Bejött egy új szponzor, a Cordax, aki megállapodást kötött velünk 2 évre 200 millió forintért. Az első 100-at odaadta, a másodikat tönkrement, nem tudta odaadni már. Az egy külön sztori, mert a Kelemen Iván a tulajdonos. Még a 100-ból tartozott azt hiszem 6 millióval. Bejött az elnökség ülésre, letett az asztalra, a gyerekek nem tudok tovább fizetni, mert kikezdtek. Ennyit le tudok tenni, ez az első évre le van tudva. Akkor fölállt és kiment sírva a teremből. Sok elnökségítők felugrált, és ez a szemét átvágott bennünket 100 millióval. Mondom, nem, ez a szemét hozott 100 milliót. Úgyhogy fogjuk be a szánkat, és örüljük, hogy volt. Dezső bácsinál megtörtént az, hogy minden posztra volt
másik ember. Tehát, hogy annyi igazolás lett, annyi játékos jött, hogy senkinek nem volt biztos helye, tehát mindenkinek küzdeni kellett azért, hogy a csapatba be tudjon kerülni, és olyan játékosok jöttek, akik a válogatottnál is figyelembe voltak véve. Több meghatározó játékos hagyta itt a klubot, ugye Szekeres Tomi például, Eugen Elgoye, akkor ugye C. Laci. A legérzékenyebb veszteség a szurkolók számára Lipcsei Peti volt ugye a Ferencváros emblematikus figurája, ő nagyon nagy vérveszteség volt a Ferencvárosnak. Nem tudom, hogy NB1-es szinten lehet a Petit pótolni, szerintem talán egy külföldi játékos tudná őt pótolni. Nem csak Európában, hanem azt hiszem a világon egy jegyzett csapathoz került a Peti. Elsőnek természetesen mindenképpen az volt, hogy Porto jön egy világhírű klub, akkor el kell menni. Viszont utána már egy picit azért fájt a szívem, hogy azért láttam, hogy a Fradi egy óriási dolgot vitt végbe, tehát az, hogy bejutottak a csoportkörbe, láttam a meccseket folyamatosan, egy picit volt szívfájdalmam, de hát az életrendje ezt adta. Hogy a Petinek azt az űrt, amit maga mögött hagyott, azt nem is akarták nagyon betölteni. Valójában én mentem oda ugye a belső pozícióra, de én inkább támadóbb típusú játékos voltam, a Peti meg a mai modern futballnyelven kifejezve ilyen univerzális, tehát tudott védekezni és támadni is. Sajnálom, hogy a Lipcsei Peti akkor távozott. Gondolom utólag lehet, hogy ő is sajnálja, de mert tényleg nagyon jó játékos volt. Jöttek hasonló minőségű játékosok, tehát akik tudtak hozzátenni a csapathoz, hisz akkor tudni lehetett, hogy nem lehetett sok külföldi, de azok viszont minőségi emberek voltak. Akár csak a Kunticsra, Koponovicsra gondolok. Igen, hát ez egy nagyon érdekes dolog volt, mert akkor tulajdonképpen mi a Délit akartuk leigazolni erre a posztra. Hát a Videóton 24 millió forintot plusz áfát kért érte, és mondtuk, hát ennyi pénzünk nincs, egy fél éves költségvetésünk, hát nem lehet kifizetni. Úgyhogy akkor néztünk más után, és így találtuk meg a Zorán Kunticsot, aki volt olyan rutinos, hogy úgy állapodott meg az előttünk levő klubokkal, hogy kivásárolható 1,5 millióért, és 1,5 millióért vettük meg a Kunticsot. Egy másfajta kultúrából jöttek, más mentalitásuk volt edzéseken, mérkőzéseken, és hamar be tudtak illeszkedni a csapatba. A szerb ember, az ha kártyázik, nyerni akar, ha sakkozik, nyerni akar, ha snúrozik az utcán, nyerni akar. Egy szerb az örjöngeni tudott, hogy egy döntetlen után, a Kopunovics. Olyan hihetetlen öröme volt, hogy belerugott a Népstadionba, a szegélybe, kiszaladt a szurkolókhoz és belerugott a szegélybe, eltört a lába. Kopunovics valóban ott van, és most érkezik a segítség, Gyarmati doktor, Bodnár Gyúró. Szóval borzasztó szenvedélyes emberek ők. Muszáj dolgozni, muszáj egyszerűen jobban harcolni, muszáj, ha akarnak elérni valamit. Én pont úgy gondolom, hogy mi hoztunk ezt a jó csapat volt ugye a Fradi, és mi hoztunk ezt a mentalitást. A Fradi 14 millió forintért vásárolta a csodakapusát a Csepeltől. A magyar futball történetben ekkora árat kapusért még soha nem fizettek. Mezőnyjátékosért is csak ritkán. A mindent hárító, több milliót érő játékos ma már válogatott kerettag, sokak szerint Magyarország legjobb kapusa. Szokták kérdezni, hogy hogyan lettél fradista, úgy, hogy apám is az volt. Hát rám ez teljesen igaz, hiszen ő vitt le engem a Fradiba focizni, akkor ő még aktív játékos volt, majd ugye volt utánpótlásedző, és aztán kapusedző. És nyilván hát más meg nem kellett bemutatkoznom a kapusedzőnek. Amikor odaérkezett a csapathoz, szerintem fantasztikus formában volt, és látszott rajta, hogy nagyon örül annak, hogy visszatérhet a Fradiba, hiszen ő is saját nevelésű játékos volt. Tudta, hogy egy pillanatra sem lazíthat, mert ott van mögötte valaki, aki szintén szeretne bekerülni a csapatba. Visszakerülhettem oda, ahol igazából mindig otthon éreztem magam. Ugye mi harmadik generációs fradista vagyok, édesapám, ugye Vince nagyapám, tehát nekünk ez egy óriási megtiszteltetés volt. Olyan közösség formálódott akkoriban, illetve 95 nyarán egy olyan közösségbe kerültem, amelynek köszönhetően egyértelművé vált, hogy a legmagasabb célokért tudunk küzdeni. Valóban akkor már mondhatni, hogy így berobbantam, de valóban utánpótlásból, Fradi utánpótlásából sikerült végül is végig küzdenem magamat az első csapatig. Nekem nem volt könnyű dolgom, ugye, mivel én akkor az Újpestből jöttem. Nagyon nagy, hát nem tudom, óvaintottak engem, hogy ide jöjjek, de tartottam magam olyan
olyan tökös gyereknek, hogy megpróbálom, igen. Akkor már az egész város utált engem, az újpestiek, mert ugye átjöttem, a Ferencváros azért, mert az Újpestből jöttem. Kecskés Zoltán azt ígérte, hogy a bajnok lesz a Fradi, akkor levágatja a haját. És itt több ember előtt nem merte. Most, hogy a fradista vagyok, akkor a Fradért kiugrok a stadionból, a villanyújságról, akármit megcsinálok érte, nem? Igen, lehet, hogy megígértem, csak aztán mikor oda kerültünk, megijedtem. Tehát és akkor jött be a birkás, és akkor elkapott engem, és akkor valahogy egy ilyen belső erő jött, és akkor begurultam. Tényleg lehet, hogy akkor kellett volna lépni, és akkor legalább nem találtak volna meg a hajammal se, egy gonddal kevesebb lett volna. Elképesztő volt az a fajta elvárás velünk szembe, aminek nagyon sok játékos ugye pszichésen, mentálisan nem tud megfelelni. De csináltuk a dolgokat, soha nem gondolkoztunk azon, hogy most mi lesz, vagy nem. Mentünk, csináltuk ösztönösen. Sokat is vártak tőlem a Fradiba, és ez nem ment az elején, és engem ez nagyon frusztrált. Nagyon keményen edzettem, hogy ezen túl legyek, de maga a játék sem ment. Emlékszem, Debrecenben a meccs elején lecserélt Dezsőbe, akkor ugye kialakult közöttünk egy feszültség. Én se voltam egy könnyű gyerek, tehát elég makacs, önfejű fiatal voltam, aki mindig előre akart menni, és nehezen értette ezt meg, hogy miért kell kompromisszumokat hozni. Edzőként mennyire lehetett vele bírni, ugye egy fiatal Vince Ottóval? Hát én meg szerintem a Dezső is megtaláltuk a hangot az Ottóhoz. Rögtön hozzáteszem, hogy azért kellett egy olyan csapatkohézió, amiben az Otto kénytelen volt beilleszkedni és megtalálni a helyét. Senki nem szeretett veszíteni. És tényleg minden egyes ilyen egymás közti játéknál is, hát volt azt emlékszem, elmentünk Spanyolországba edzőtáborba, szó szerint őre mentünk ott ilyen tengerparti fociba, és szerintem ettől volt esetleg több az a csapat, mint ami előtte volt. Mindenkit hajt a saját egója, és én úgy emlékszem, hogy az öltözőben is azért nagyjából ilyenek voltak. Hát azt gondolom, hogy a fradizmus erről szól, hogy az emberbe beleívódik az, hogy tényleg a legjobbak között is a legjobbnak lenni, és hogy ez egy ilyen természetes dolog. ...1995-ben már azt nagyjából Magyarországon is mindenki tudta, hogy mit jelent a Bajnokok Ligája. Hogy itt valami fantasztikus liga jött létre. Ferencváros megkapta az Anderlechtet, amelyik ugye papíron a legerősebb csapat volt a selejtezőben. Akkor ugye 16 csapat volt a Bajnokok Ligájában, 8-at kiemeltek, és a 9. kiemelt, a belga bajnok volt a Fradi ellenfele. Akkor tényleg egy kitűnő jó csapat volt az Anderlecht, és nagyon jó menedzser csapat volt az Anderlecht. Constant van den Stok, a világhírű tulajdonképpen, európai hírű mindenféleképpen, sörgyáros, mindenki tudta kérlek szépen, hogy imádja a labdarúgást, imádja a csapatát, közölte vélik, hogyha nem jutok tovább, ő veszi a sátorfáját, és kérem, leköszön. Úgy ment neki mindenki belga részről annak a meccsnek, hogy hát azért rúgnak egy 3-ast simán. Mentem a ruhatisztítóba a felvezető után, kérem, tehát amikor még úgy felvezették a dolgokat, és mutogattak nekem 3-at, 4-et, jó, mondtam, hogy just let's wait and see. Várjuk meg a végét, és akkor meglátjuk, utána beszélgetünk a történést. Hát először is ugye lebecsültek minket, mert magyar csapatok, jó, oké. Hát most fölkaptuk a fejünket, egyből elkezdtük nézegetni, hogy kik játszanak, ott tudtuk, hogy rengeteg belga válogatott volt, ott volt a belga gólkirály is. Igen, mi tudtunk, hogy akkor az Anderlecht erősebb, mint mi, ez nem volt nagy titok. A mérkőzés előtt a belgák negyedosztályú üzemi csapatnak nevezték a Ferencvárost. Már hét közepén is felfelé ébredtem éjszaka, mert az igazság, hogy talán az utolsó sanszunk. Hát most röviden annyit, hogy szeretnénk azt bebizonyítani, hogy nem vagyunk üzemi csapat, mint hogy ott kint megjelentek a belga lapokba, és hogy negyedosztályú csapatnak tituláltak minket, úgyhogy remélem, hogy holnap este be tudjuk bizonyítani az ellenkezőjét, és lehajtott fejjel fog elkulogni az Anderlecht. Hát alapvetően 95-ben vagyunk, tehát maga az, hogy külföld, hogy nyugat, vagy nyugati csapat jön, ez azért, hogy mondjam, máshogy nyomott alatban, mint napjainkban. Ennek ellenére úgy gondolom, hogy ez a csapat soha nem gondolta azt, hogy alárendelt szerepet kell játszanunk ezek ellen a csapatok ellen.
Sőt, mindenki úgy vette, én is és a játékosok is, hogy most itt van az idő arra, hogy megmutassuk, hogy mi itt vagyunk. Mi soha nem akartunk védekezni. Tehát mi nem építettünk soha úgy taktikát, hogy mi ne kapjunk gólt, vagy visszaálljunk és védekezünk, hanem mi nyíltan próbáltunk meg focizni. Büszkék voltunk arra, hogy fradisták vagyunk, büszkék voltunk arra, hogy ott nőttünk föl. Hát ennek a csapatnak a nagy része magyar és saját nevelésű volt, és akkor így mentünk neki a feladatoknak. Én úgy emlékszem, hogy nagyon-nagyon jól felkészültünk az ellenfélből. Tehát nagyon szépen föltérképezte nekünk az akkori stáb, Novák Dezső bácsival, Moha Józsi bácsival. Nagyon-nagyon átbeszéltük az ellenfélnek a játékosait, a csapatmozgásait, hogy mit kell ellenük csinálni. Ott biztos, hogy esélytelenek éreztük magunkat, mert én olyan nyugodt voltam, hogy talán még egyetlen egy meccse, egy előtt se, de nekem van egy olyan szokásom, hogy általában meccsek előtt 1 órával mindig rám jön a WC-ben. És az Anderlecht meccs előtt, mikor kinültünk ugye a stadionba, nem. Egyszerűen mondom, mi van velem, nem tudom, olyan nyugodt voltam. Ugye, és akkor kimentünk a gyepre, ugye nagyon jó zene szólt, hangos volt, ugye a bemelegítésnél már éreztem azt, hogy mondom, itt valami fog történni. Tehát annyira lázba volt, de én legalábbis lázba voltam, de ezt éreztem a többieken is. Ha azt a népsort megnézi bárki, több százszoros válogatott volt összeadva az egész csapat, akkor mondhatjuk azt, hogy gyakorlatilag itt most valami csodának kell történni ahhoz, hogy ezt mi megoldjuk. Kinti Anderlecht mérkőzésen éreztem azt, hogy Hajdú Attilával álltam mögött, hogy nem kaphatunk gólt. Tehát annyira nem is kellett a többieket sem irányítani, mert Simivel jobb oldalt, bal oldalt, mindenhol olyan játékosok álltak, ismertük egymás gondolatait, és akkor valóban én is a top formában voltam, azon a szezonban voltam a legjobb állapotban. Én elkezdtem a mérkőzést közvetíteni, anélkül, hogy tudtam volna, hogy itthon abból hallanak-e valamit vagy sem, de végül pár perc után helyreállt a kapcsolat. Az Anderlecht elleni meccset mind a kettőt tévéből néztem. A második meccset azt valahogy nem is tudom, szerintem ott lehet, hogy pont a kerülettel voltunk valahol, és akkor így együtt néztük, hogy ott őrjöntünk. Volt egy-két szituáció, amikor kaphatott volna gól, de akkor Simon Tibi jól reagált, mikor egy gólvonal kirúgta a labdát, a Hajdú Attila jó védelem, az egész védelem működött, és tudtuk, hogy nem lesz sok gólhelyzetünk, és szerencsére ezt a ritka lehetőség, mikor adat előttem, akkor berúgtam. Lisztes terel. Nemles, gyönyörű átadás, gólhelyzet, be kellene rúgni, Kuntics, gól! Kuntics góljával vezet a Ferencváros. Ezért jöttek körülbelül 500-an. Zorán Kuntics rendkívül higgadtan. Mindenki örjön. De már meccs után már tudtam, hogy sokkal nehezebb lesz a visszavágó. Kint nem kaptam lehetőséget, csak csereként ugye a mérkőzés végén, és ezt nagyon rosszul értem meg, viszont amit a csapat teljesített ott kint az Anderlecht ellen, az parádés volt, és az egy óriási bravúr volt. Ott voltak a szurkolóink mögöttünk, hallottuk, hogy a mérkőzés előtt már gyakorlatilag a belváros felrobbant a fradistáktól, tehát megvolt a felfokozott hangulat. Ez a kinti mérkőzés után, emlékszem, hogy megnyertük 1-0-ra, egy percet nem aludtunk. Ugye tudtuk azt, hogy ez még nincsen lefutva, de tudtuk, hogy nagyon nagy előnyünk van azzal az 1-0-al. Inkább az volt a probléma a kinti meccs, mikor Gora nem passzolt a labdát. Nagyon mérges voltam, és majdnem verekedtünk, az igaz. Ezek bejöttek, ezek majdnem megölték egymást. Így emberek, hogy egymásnak mentek, valójában nem vagyok egy laborvagány, de valójában én nem mertem beleszólni, megnyugtatni. A Dezső inkább elfordult. Még mindig a sajtóból is az jött, hogy ezek olyan magabiztosak voltak, és teljesen lenéztek minket. Nem erre számított Herbert Neumann. Kuntics 58. percében lőtt góljával, 6,5 perccel a vége előtt vezet a Ferencváros. Ennyire csapatot, mint ezt a Ferencvárost, nem tudom, hogy valaha lebecsülte az Anderlecht. Akkor kapta kézbe, amikor ott tudtunk nyerni 1-0-ra, de mi tudtuk, hogy borzasztó nehéz lesz a visszavágott.
Állítom, senki nem számított erre az eredményre, hogy a Ferencváros 1-0 arányban Kuntics góljával legyőzi az Anderlechtet. Egy dolgot nem szabad azonban elhinnie a Fradinak, azt, hogy már tovább jutott. Itt lehet látni, azt mondja, hogy a párzvert, tehát azt jelenti, hogy a lila-fehérek szakmai és gazdasági katasztrófa előtt. Én egyébként annyiban negatívan jöttem ki a dologból, hogy azt hiszem talán a repülőgépen Brüsszelbe menet, fogadtam az egyik szurkolóval, ő azt mondta, hogy nyerni fog a Fradi, azt hiszem, egy üveg viszki volt a tét, amit aztán oda is adtam ennek a szurkolónak, aki a Grasshoppers Fradi meccs előtt a Jenővel fogadott, és tőle is nyert, tehát ha létezik esetleg valaki, aki a Ferencvárosban 25 évvel ezelőtt alkoholista lett, akkor az azért volt, mert a TV riporterektől állandóan elnyert egy üveg viszkit. Simon Tibi elég jó ismerősöm volt, és nem tudom, hogy milyen oknál fogva jött szóba, hogy edzőtábor és hogy Visegrádra mennek, de hogy hát az kicsit messze van, jobb lenne máshova menni. És akkor mondtam, hogy én a Petneháziba dolgozom, akkor megmutattam neki a képeket, és a Novák Dezső bácsival eljöttek körülnézni. Szerintem szerelem volt első látásra, ez még mindig olyan gyönyörű környezet, mint 25 évvel ezelőtt volt, és hát így került ide a csapat. A Simi megérkezett ilyen nagy motorral, tesztelte ott, hogy a csendes pihenő alatt más világ volt, de igen, elvonultunk, arra tudtunk koncentrálni, ami a feladatunk volt, nagyon sokat beszélgettünk erről, egy kicsit kizártuk a külvilágot. Még a meccs előtt, mikor onnan elindultunk a busszal, és mondjuk az Anderlecht ellen, és akkor az egész városon keresztül, szóval, és akkor éreztünk a szurkolóknak a támogatását, ez hihetetlen érzés volt. Érezni lehetett ott a levegőben, hogy ez valami más. Még a Siminek se lehetett semmit a hangját hallani, készültek, és akkor emlékszem, a lisztes kis fiatal játékos volt, és valamin úgy elmosolygott, csak elhúzta a száját. Na ez elég volt a Siminek. Ez majdnem megölte. Azt mondta, te, hát az életed legfontosabb meccsre, és mosolyogsz. Azt a meccsel, hát nem mosolygott, csak valamiért elhúzta kis gyerek, de majdnem megölte, megfojtotta. Hát hogy mert mosolyogni? Egészen fantasztikus volt egyébként az Anderlecht elleni hazai mérkőzésen a hangulat, tehát ugye nagyon közel voltak a nézők a pályához. Viszonylag ugye az egy kis stadion volt, 15-18 ezer ember zsúfolódott be, de tényleg együtt lélegzett a csapattal, felejthetetlen élmény volt. Aratond is kért meg, hogy szóljak a szurkolókhoz. Valóban kellett, hogy pályára ne dobáljanak be semmit, hogy maradjanak a helyükön, ne ugráljanak be a pályára, ez fontos volt a bírók is, erre megkértek minket, meg hát a vezetőink is. Zetterberg már emeli is vissza Grün felé, Kecskés. És most Nagy Zsolt, Kecskés, majd újra Nagy Zsolt lett volna, ha jól lett volna a labda. Nagy Zsolt azonban megszerzi. Igen, arra emlékszem, tudom, az Zorány ment a jobb oldalon, és úgy éreztem, hogy a védő oda fog mozdulni, mert annyira egyértelmű lett volna a passz, és azért akartam vissza befelé magamnak, de hát sajnos nem sikerült. 2 az 1 ellen, Nagy Zsolt, középen Kuntics, Nagy Zsolt át kéne tenni, Nagy Zsolt egyedül. Ha passzol. Én sem emlékszem nagyon jó, mivel akkor nem tudtam beszélni magyarul, jó, most se tudok igazán, de volt egy srác, aki azt mondta, hogy újságíró, és így mondta nekem, mit csinálta volna a Zsolttal, ha nem jutottunk volna tovább. És akkor én megmutattam, hogy csak ennyit, tudod. És akkor ebből lett ezt a számomra ez nem volt korrekt, de mondtam is az elnöknek, hogy mondom, ez így nem, én elég naív voltam, de mondom, nem tudtam akkor beszélni, és inkább megmutattam, hogy mi. De ebből a helyzetben, ahol mondom, ahol akkori
Szerbiából, ugye, mi zajlott háború, stb. Mit gondolta volna az emberek rólam, hogy én ilyen barang vagyok, vagy a vadember, akinek megölik, ha nem úgy csinálják, ahogy én gondoltam, szóval igen, de nem, tényleg a Zsolta nem haragudtam persze, mert legjobban akart, csak szerencsére tovább jöttünk, az volt a lényeg. Hát azért megmaradt a tüske bennem, de nem is akarok ezzel foglalkozni igazából. Kopunovics, Lisztes, na, ezúttal Grünben akad el, Kopunovics a harmadik gólhelyzete lehet, Kuntics teszi be, gól! Gól, Kopunovics, a harmadikat berúgta. Tüzek gyúlnak a lelátón, Kopunovics szinte sír örömében. A meccs ilyen zöngéhez hozzátartozik, hogy amikor 3-1-be vezettük a labdát, akkor ugye a Gorán az Oránnak passzolta ki a zsugát, nem nekem, én pedig ordító helyzetben voltam, pont ide megkapom, de hát üres kapóba behelyezem. Ez volt a szerb együttműködés, szerencsére végül is az Orán visszaadta, Gorán meg fölrúgta a kapus ugye keze feje fölé, úgyhogy megvolt a gól, és ugye összességében azért ezzel jutottunk tovább. Rékó még, Hajdú öklöz. Zetterberg érkezik, Hajdú fejjel, és de Bilde, ő már eltörte a labdát. Fejbe lőttek, 15 méterről jól eltalált lövéssel elő nem tudtam elugrani, és fejbe lőttek, és akkor volt némi memóriazavar. Hál' Istennek nem járt semmi másról, csak azzal, hogy még egyszer kellett nézni a meccset, hogy minden perc meglegyen. Ő volt szabálytalan, lepújta az akciót Motrem. Kéz mozdulataiból vélem ezt felfedezni, a sípszót nem hallottam. Szabad rúgás a magyar csapat javára. Láttuk is, hogy miért. Zeng zúg a hajrá Fradi. És Motrem kézbe veszi a labdát, ami azt jelenti, hogy vége, most már tényleg vége, de nem a Ferencváros kupamenetelésének. Kopunovics és de Bilde góljaival, Ferencváros Anderlecht 1-1 itt az Üllőjúton, és mivel Kuntics góljával Brüsszelben nyert a Ferencváros, az utóbbi 10 év legnagyobb magyar kupasikerét érte el a Fradi. Elképesztő boldogság, bár a nézőknek nem lehet berohanni, de természetesen jönnek a fotósok is. Fantasztikus a hangulat, megérdemelte a továbbjutást a Ferencváros. Figyelj, nem érdekel most, ha itt van menedzser, akkor nem tudom ki vagy itt. Lényeg, és legfontos ez, ha megyünk tovább, hogy ha lesz még egyszer így tele stadion, ha Real, Juventus, és megyünk tovább. Kell nyerni most minden. Azt mondtad, ha a Fradi tovább jut, nem biztos, hogy elmész nyugatra. Most hogy érzed? Nekem itt van nyugodt. Ez a csapat ezt csodát csinált, és olyan boldogságot nem csak nekem, hanem ennek az egész labdarúgás szerető magyar népnek. Ez az egy mindenki egyért elv meghozta ezt a nagyon szép sikert. Egy játékos biztos, hogy kiesett a Simon személyébe, akinek törése van a kezén. Bocsánat, hadd kérdezzem meg, hogy most mi van tulajdonképpen Simon Tiborral? Nyilván együtt voltak a mérkőzés utáni éjszaka. Egyik újságban azt lehetett hallani, olvasni, hogy megütött egy hűtőszekrényt és eltört a keze. Máshol azt olvastam, hogy a mérkőzésen ráesett. Mi az igazság? Elég kusza ez az egész dolog, hogy a szekrényt ütötte meg, mérkőzés közben tört el a keze, de hát majd erre fény derül. Belevágott azt hiszem nem is tudom, a hűtőszekrényben, és eltört a keze, tehát gipszbe került a keze. Ezt azért egy kicsikét kezelni kellett. Nem firtattuk, hogy mi történt. Sejtettük, hogy valami balhé van, de ő elvállalta. Volt, amikor lehetett volna keménykedni, meg példást statuálni, de a Dezső mindig elkerült ezt. Szóval nem akart rosszba lenni a játékosokkal, nem akart büntetni, olyanok pláne nem, akik a pályán a szívüket elkülökítették. Az Üllői úton most is ünnepelnek a szurkolók. Az Újpest tegnapi UEFA kupa győzelme és a Ferencváros mai Begdiadala után holnap a Vác FC Samsungon a sor, hogy kiderüljön, 100%-os eredményt nyújtanak-e kupacsapataink a nemzetközi porondon. 1986-ban ért el olyan sikert a magyar foci, mint ezen a héten, tehát az akkori magyar-brazilnak nem volt igazi tétje. Az Újpest kedden kiütötte a Kassát az UEFA kupából, tegnap pedig a Ferencváros Európa egyik legjobb csapatát, az Anderlechtet a Bajnokok Ligájából.
Elég annyit mondanom csak, hogy amikor először jöttek szemlére az UEFA-tól a stadionba, az Anderlecht kiverése után volt, tehát még augusztusban, bőven az első kör előtt, megnéztek mindent, és azt mondták, hogy rendben van, szép, jó létesítmény, nagyon kicsi lesz a stadion, ebből nagyon nagy bajok lesznek, hol van a sajtótribűn? Mutattuk, hogy hol, mondták, hogy ne viccelődjünk, egy sajtótribűnt azonnal építeni kell. Tehát annyira nem voltunk mi tisztában azzal, hogy milyen nagyságrendekkel, milyen kaliberekkel kell dolgoznunk. A Fradi azzal, hogy bejutott a Bajnokok Ligájába, bekopogtatott Európa ajtaján, és most már a létesítmény is európai színvonalúvá válik. Ez a létesítmény, ami most épült a stadionunkra, ez a sajtópáholy, ez már a miénk marad, és ez igazán szebbé tette a stadionunkat. Én úgy szoktam fogalmazni, hogy egy ilyen más világba érkeztünk, tehát viccesen meg szoktam említeni, hogy a kapu előtt nőtt a fű, nem föld volt, tehát olyan stadionokba mentünk. Felfoghatatlan volt, mint a más bolygóra tévedtünk volna. Kaptunk az UEFA-tól egy olyan szabályozó rendszert, egy kb. Ilyen vastagságú, ők füzetnek nevezték, vagy bookletnak, de azon az is rajta volt komolyan, hogy a vibbe, a pincér nyakkendőjén milyen mintának kell lennie. Ennek van egy protokollja, amiben mi beleestünk. Tehát most csúnya szót mondok, lehet, hogy mi rövid nadrágba mentünk egy sajtótájékoztatóra, ami nem illik. Tehát mi teljesen újak voltunk. Ki is alakult egy vita, egy közös gondolkodás, fogalmazzunk így, hogy hol játsza a csapat a hazai mérkőzéseit. Ugye bevigyük a Népstadionba, vagy pedig az megszokott hazai bázison, az Üllőúti arénába játsszuk a mérkőzéseket. Megosztottak a vélemények, hiszen ugye többen úgy gondolkodtak, hogy azért mégis ez a hazai pálya, itt ismeri minden fűcsomót, minden fűszálat, minden szegletét a pályának ismeri a csapat. Ugyanakkor meg az volt, hogy a Népstadionba 80-100 000 néző be tud jönni a mérkőzésre. Azt hiszem népszavazást kéne kiírni erről a kérdésről, hogy Népstadion vagy Üllői út. Mondták, hogy esetleg bevinnék a stadionba, mit szólnánk hozzá, a játékosokkal leöltünk, és egyértelműen az Üllői út mellett maradtunk, hisz ez volt egy olyan színhely számunkra, ami sokkal fantasztikusabb, mint mondjuk a stadion. Az ember persze szeretne minél nagyobb nézőközönség előtt játszani, de mi már akkor is éreztük, hogy a mi kis Üllőúti stadionunk az a mi saját kis otthonunk, tehát mi ott érezzük jól magunkat. A szurkolók ki is tettek mindenféle transzparenset, így fogtok lógni, akasztófárral, fölrajzóval, ott lógtam én, meg ilyenek, mert nem tudtak jegyet venni, elképesztően nagy cirkuszok voltak. Jött a sorsolás, és ugyanak megkapta a Fradi a címvédő Ajaxot, meg megkapta a Real Madridot, plusz még a Grasshoppers-t, tehát az nyilvánvaló volt, hogy itt Európa legjobb futballistái most a magyar bajnok ellen is villoghatnak. A legváratlanabb, amikor bejutott a Ferencváros az, hogy gyakorlatilag 8-10 sérülttel és eltiltottal ki kellett állni a Grasshoppers ellen. Azt mondta az utolsó edzésen Novák Dezső, gyakorlatilag síri hangon, hogy kapunk egy 5-öst. Hát nem tudom mit csinálni. Mit fog csinálni kedd éjszaka meccs előtt? Töröm a fejem. Egész éjjel? Hát, amíg el nem alszom. Nagyon síralmas a helyzetünk, ez az igazság. Nem sírni akarok előre, hogy utána meg tudjuk magyarázni a bizonyítványt, de hát egyszerűen ez katasztrófa, ami itt van a sérülése hullámmal. Hát mindent megtenni magyarul annak érdekében, hogy ne következzen be, hogy esetleg beleszaladunk mi egy 6-os, 7-es, 7-0-ás verességbe, megalázanak bennünket, mert azt hiszem, ez, ami még egyszer mondom, nem lenne jót a magyar labdarúgásnak, Ferencvárosnak sem egyáltalán. A nevezésnél még itt voltam, úgyhogy a nevem benne volt a BL nevezésben, nem vettek ki belőle. A Havasi Misibával a parkolóban találkoztam, és akkor kérdeztem meg, hogy ha minden papírmunkát el tudnak intézni, akkor lenne kedvem visszajönni. Hát mondtam, hogy lenne. Grasshoppers előtt a Fradi Vasas mérkőzés volt, ahol sajnos kikaptunk. Vince Otto összetűzésbe is keveredett a szurkolók az aluljáróba. Ugye nyilván erről nem beszéltünk, és aztán a médiában is, még a mai napig is sokféleképpen jelent ez meg. Egész egyszerűen arról volt szó, hogy kikaptunk 2-0-ra, és én nagyon el voltam keseredve a mérkőzés után, és volt akkor egy nagyon csinos, szép barátnőm, akivel valahogy nagyon rosszul reagálta le azt, hogy ott a meccs után kijöttem a portán, és egy pillanat alatt összepattantunk, és az Évi leszaladt az aluljáróba. Megragadtam őt, és akkor itt kialakult közöttünk egy párbeszéd, és ezt látták meg fradisták, akik jöttek a mérkőzés után, de nem láttak engem, mert ugye baseball sapkában voltam, csak annyi volt, hogy oda léptek hozzám, és hogy azt mondták, hogy engedjem el a lányt, és hát akkor ugye én visszafordultam, és mondtam nekik, hogy ebben ne szóljatok bele. És az egyik fiú már ittas volt, és egyből megütött. Az Évi fölszaladt, hogy engem bántanak, a fradi sörözőből leszaladt kb. 50 ember, egy pillanat alatt elszabadult a pokol,
nem kellett volna, összességében így utólag saját magamat hibáztatom. Utána már, amikor már az egész így lecsillapodott, akkor bocsánatot kértek, és tökre megbeszéltünk mindent. Úgyhogy nem minden problémamentesen utaztunk el Zürichbe. Nem tudtuk, hogy mire vállalkozunk, feszült volt nagyon mindenki, játékos, különösen szegény Dezső, Novák Dezső az edző, hiszen tartalékos volt a csapat. És hogy a meccs mellett mi vár ránk, arról elképzelésünk se volt. Zürich tó partjára meghívtak minket egy étterembe, egy ebédre, olyan kulisszák közé, amit mi Magyarországon addig soha nem tapasztaltunk. Megérkeztünk, 5 olyan elegáns úriember, akiket csak filmekben láttunk. 5 aranyozott szöcske a kezükbe, ugye mint a Grasshopper, a szöcske, a klubnak a jelképe, ezt átnyújtották nekünk. Mi kedveskedtünk cserébe 5 átlátszó műanyag tokba, 5 zöld-fehér törölközővel. Így kezdődött az egész. Majd lement az első félidő gól nélkül, és azon gondolkodott a mester, hogy hát a Vince Ottót le kell cserélni. Hát olyan gyengén játszik, muszáj lecserélni, és azt hiszem talán a Muha József mondta neki a pályázó, hogy hát Dezső, de kit küldjünk be, hát nem ül senki a padon. Így aztán az Ottó a pályán maradt. Biztos voltam benne, például, hogy a szünetbe a Simi neki megy az Ottónak. Én abban 100%-ig biztos voltam, és ahogy hazajöttek, én ezt meg is kérdeztem, és én úgy tudom, hogy szólt is neki, mert szó volt róla, hogy lecserélik, mert nem játszott jól az Ottó az első félidőben, tehát nem volt annyira taktikailag rendben az Ottó, és én úgy tudom, hogy a Simi oda ment neki szólni, és mondta, hogy szedd össze magad, mert különben nem a Dezső bácsi fog lecserélni, hanem én foglak egy kicsit úgy elintézni, hogy lehet, hogy egy hétig nem jössz az Üllői útra. Ottónak is megmondta, hogy most aztán szedd össze magad, és a második félidőben Ottó megcsinálta kétszer azt a visszacselt, azzal a zürichi játékossal, a Geigerrel szembe, akivel egyébként annak idén egy klubba játszott, és a Geiger a mentális fölényét sokszor éreztette vele szembe, hogy te fiatal kis magyar gyerek. Balhátvédet játszottam, az első félidő valóban nem úgy sikerült, volt egy kiállítás az ellenfélnél, ennek ellenére nagy volt rajtunk a nyomás, Dezső el volt keseredve, a félidőben nyilván szót követelt, volt egy rövid értékelés, és hát az én játékomat sem értékelte túl fényesen. Majd emlékszem, hogy felvetődött annak a lehetősége, hogy talán a Muha Józsibát kérdezte meg, hogy na akkor kit lehetne becserélni, és akkor Simi azt mondta, hogy senkit, az Ottó marad, és ugye én ültem a sarokba, a Simi mellettem, és így megfogta egy a csukjámat, ilyen Simire jellemző módon megszorította, így hirtelen összementem ilyen törpébe, mert ugye annyira meg tudta fogni, egy ilyen rossz szokása volt, hogy szórakozott az emberekkel, és akkor azt mondta, hogy Dezsőbe az Ottó marad, és akkor kimentünk a második félidőbe, aztán történt, ami történt, ez már történelem. Hát a másik oldalra is nem is rossz Vince Ottónak. Vince Ottó még jó a csel! Gól! Gól! Az én időmben is volt olyan, hogy a játékos szólt az edzőnek, hogy maradjon a pályán. Bizonyos dolgokat belülről jobban éreznek a játékosok, mint akár kívülről a kispadról. Vince Ottó a második félidőben, mintha kicserélték volna, és én remélem, hogy ez lesz az újjászületése. Vince Ottó jön, lerántják, nem lehet lerántani, ott a csel! Ho-ho! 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 Vince Ottó! Zürichbe is, amikor kimész, és a második félidőben hajtasz az ellenfél kapuját, és fölnézel, és nem tudom, én nem akarok rosszat mondani, de kb. 3000 Fradi szurkoló, 2500 Zürichbe. Tehát amikor ezt te meglátod, akkor gyakorlatilag nincs fáradtság, egyszerűen nem érzel semmit, csak egy olyan biztatást, egy olyan erőt magadba, hogy ez repít téged. Itt nincs mese, nincs fáradtság, mész, amíg bírsz, amíg össze nem esel. Nyilas! Még ez is jó! Még ez is! Lisztes Lődvárbe! Bent van! Emberek! Megnyerte a Fradi azt a meccset 3-0-ra, ott ugye minden összejött, 11-est védett a Hajdú Attila, bement minden helyzet, és az a fajta őrület elképzelhetetlen volt. A hangulat tegnap Zürichben a meccs után a szurkolók szerint leírhatatlan volt. Semmiféle atrocitás nem történt, a hűvös svájci drukkerek gratuláltak a magyaroknak. Akarok mondani, hogy láttátok a meccset? Jó van. Nagyon nagy boldogságban, jó van, hát mi is itt ünneplünk meg minden, majd most érünk be nem sokára a hotelba. Itt van a kisöcsém, itt vigyorog, hallod? Jó van, puszéna. Ferenc Város, gratuláció, ne?
A zöld-fehéreket ugyancsak zöld-fehér ünneplő szurkoló tömeg várta a Ferihegyi repülőtéren. Hogy van a kezed? Hát rendben van szerencsére, úgyhogy hála Isten úgy tudtam általában földre érkezni, hogy a könyökömön nincs ugyan bőr, de az fáj most inkább, úgyhogy megúsztam szerencsére. Hát most kijöttem, bemondta a rádió, és eljöttem, hogy egy kis örömben legyen részem. Nem tudtunk megszólalni, hogy a gyönyörűségtől nem lehetett megszólalni, mert gyönyörű volt egyszerűen. Európában csak ez az egy csapat képes ilyesmire. Én még most sem hiszem, hogy nyertünk. Az első fél időben az Otto az én fiam volt, a másodikban az övé. Ez volt a jellemző. Igen, és egy Ferencvárosnak ki kell menni a pályára, és aki a pályára lép, az a Ferencváros. Ennek a Ferencvárosnak kellett képviselni ma a Ferencvárost is és a magyar labdarúgást is. Meg volt ez a 3-0-ás meccs Zürichben, utána játszottunk a Győr ellen szombaton, vasárnap reggel nyitottak a pénztárok, hát voltak olyanok, akik ott aludtak, sátor, kemping, kis palack, ott főztek, ott aludtak, és nem volt sor, hogy jövök jegyet, oda volt sor, de már kivezető sor nem volt. Aki megvette a jegyét, úgy adták ki, mint a táskákat, vagy az ezeket ide egymás feje fölött. Hát őrület volt. Az, mikor, ez egész éjszakát itt töltöttek, hogy megkaphassanak a belépőjegy, és pont akkor volt ezt a idő. Az órátárítás. Hát igen, várt, és akkor még egy óra vissza, igen, úgyhogy tényleg le a kalap a szurkolók előtt. Tényleg olyanok voltunk, mint valami kihelyezett jegyiroda, úgyhogy mert mind az összes ismerős minden játékosnak, ugye nagyon nehéz volt jegyhez jutni, rengeteg jegyet kértek tőlünk, úgyhogy próbáljunk meg segíteni, szóval elég sok energiánkat elvitte. Szerintem ez a mai világban már egy ilyen elképzelhetetlen dolog lenne. Nagyon sok fradista ugye kint maradt a stadionból, nem tudtak sajnos bejönni, ez már más jellegű problémák miatt volt. A Fradi már akkor is a népcsapata volt, a Fradi mindig népszerű akart lenni, nem akarta azt mondani, hogy emberek 17.500 jegy van, abból 300-at fogunk tudni eladni, a többiek a kerületbe se jöhetnek be. Hanem gyakorlatilag tényleg egy ilyen népvándorlás kezdődött itt a pálya környékén. Voltak, akik 12-16 órát álltak sorba hiába. Jegyet ugyanis nem kaptak. Most 2300 jegyet itt eladtak. A béletesség azok megvettek maximum 4000-et, és akkor hol van a többi 16 000 jegy? Csak azok lesznek ki most a meccsen, akik az Ajaxot akarják megnézni, nem az, akik a többi Fradi meccsek hiánynak. Ajaxot megnézik, az kész. Az egész Fradi tábor ott áll hátul, senkinek nincs egy, az egész tábor. Akik ki voltak Zürichbe, kinn állnak, mindenki. Nem tudom, ezekkel mi lesz. Mikor ide jöttek játszani, előtte halt meg a Van Haalnak a felesége, és itt maradt 2 gyerekkel, és ő valami borzasztó lelki állapotban volt, nem is beszélt velünk. Rögtön az első hazai meccsünket megmérgezte az a légkör, amely az Ajax-Fradi meccset övezte. És nem csak a mérkőzést, mert ugye mindenki azt gondolja, hogy ott kezdődött ez, hogy huhogtak a szurkolóink néhányan, de tanulja voltam annak a folyamatnak, ahogy idáig eljutott ő. Amikor megérkeztek Pestre, elvittük őket a Margit-szigetre, ott laktak a szigeten. Nagyon tetszett neki a szálloda, az első benyomásai pozitívak voltak, mondta, hogy tökéletes, mint egy szanatórium, ezt a kifejezést használtam, emlékszem. Mondta, hogy mikor megyünk edzésre, mondtuk, amikor akarják mindjárt. És az Erdért pályára, az akkor még létező Erdért pályára vittük át őket, ami közel volt, az Árpád hídon kellett átmenni. Oda megérkeztünk, hát ott már látszott, hogy egy olyan 5 szintet estünk a szemébe, mert a talaja a pályának, az öltözőrendszere, Ajax játékos ilyen helyen még nem volt. Ott már kicsit nyűgösek voltak. A magyar sajtó elképesztő rohamától még inkább, mert hát, hogy itt az Ajax, ugye ráadásul a Beck címvédő. Oda ment egy kolléga interjút készíteni Van Haalhoz, és megkérdezte tőle, hogy úgy gondolja, hogy van valami esélyük? Nekünk vagy a Ferencvárosnak? Önöknek. Azt hiszem, ez egy buta kérdés volt. Nem, ez csak egy vicc volt. Ja, ez vicc? Akkor jó vicc. Elfordult, és onnantól kezdve végünk volt. Mi azt gondoltuk, hogy az, hogy egy-két ember húhog, az egy elszigetelt jelenség, nem szép, ezek úgyis bárki ide valakibe belekapnának, ez nem lesz tétel. Mindenféleképpen elítélendő az, amikor valakit egyszerűen csak azért, mert nem olyan, amilyen én vagyok, kifütyölök, kigúnyolok, ez mindenféleképpen elítélendő. Az is igaz, hogy
nem kell aztán jó magamnak sem olyan túlásokban bocsátkoznom, ítéljem el azt, vagy azokat, akik ezt tették, és ne lépjek tovább. Engem zavart az, amit hallottam, mert kint voltam, hogy valóban hogy viselkedett a közönségnek egy része. Tehát volt benne valóság alap. Az, hogy az Ajax mennyire tupírozza föl, azért lehet, aki ismeri az Ajax múltját, aki ismeri a hátterét, annak az, hogy ők érzékenyebbek, vannak történelmi gyökerei. Tehát, hogy most ne játsszuk el azt, hogy beállunk úgy a Fradi elő, hogy itt mi sem történt, és ezek a hollandok menjenek a francba, de fricskázzuk már meg őket is egy kicsit, hogyha lehet, mert azért ne csináljunk a bolláról elefántot. Tehát nem könnyű eset, de nagyon fontos és jó egy újságíró szempontjából. Hibáztunk. Egyrészt azzal hibáztunk, hogy nem voltunk mi se felkészültek erre, nem készítettük fel a szurkolóinkat, a szurkolóink sem érezték át ennek a jelentőségét, mi sem, és utólag egy határozott kommunikációval még mindig talán elejét vehettük volna, és ezt sem tettük meg, tehát a saját felelősségünket, felkészületlenségünket én elismerem. Az Ajax mérkőzés sokakban negatív érzéseket keltett, éppen ezért a Ferencváros mostani vezetése 2012 óta minden évben kampányt indít a kirekesztés ellen. Filmekkel, plakátokkal, rendezvényekkel szeretnénk jelezni, hogy egyek vagyunk mindannyian. Ennek a munkának az eredményeképpen, elismeréseképpen a MOB Fair Play díjat adott át a Ferencváros csapatának. Nem érdekel, aki ott lesz, azt le kell játszanom, nem érdekel a neve. Tök mindegy, hogy mi a neve. Egy dolog, én eddig tiszteltem őket tényleg úgy, ahogy mondtam. Istenként tiszteltük ezeket a játékosokat, a Milán játékosait, az Ajax játékosait. Egyszerűen hihetetlen, hogy ellenünk játszunk, de ugyanakkor, tehát mi ha fölmenjünk a pályára, ezzel már nem igazán foglalkozunk. Tehát engem abszolút nem érdekel a neve. Beszéltek az elmúlt napokban, mi is a Telesportban. Finidinél a labda. Kanu, Hajdú szenzációs volt. Szöglet. Kanu beáll a kapunk elé, Simon lepattan Hajdú. Hajdú még egyszer, rúgjuk ki. Bent van. Kényszerítőzés. Guntics, 11-es. 11-es! Nincs mese, ez 11-es. Nyilas a labda mögött, mázsás kövek egyelőre. Rajtunk és rajta. Gól! Nyilas! 1-1 az Ajax ellen. Már visszaér. Delek. Gyere, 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 gyere! Gól! Tisztes középütt. 16-osnál. Sok lesz a kell, Liszter, nem igaz! Megvan. 3-1. Megint kettős variáció lehet belőle. Gól! Jelekkel szemben tovább teszi Overmars. Érkeznek az emberek, Litmanen. Hát ezt nagyon bevarták a végére. Kijött a fizikai fölényük, egyszerűen az, hogy a játéktudásban jobbak, egyénileg képzettebb futballisták, és hát valahol ez jött ki az egészben. Ez csapat, ez nem csapat, ez egy, komolyan mondom, most gép. Hát a Finidi az Ajax utólag így megkérdeztek, hogy milyen volt ellene játszani, és akkor ilyen viccesen már ugye 10-15 évre rá bemondtam, hát mondom, ez háttal lefutott ez a csávó engem, hogy meg se fordult, olyan sebesség, ugye olyan atletikus mozgása volt, amivel akkor találkoztam tulajdonképpen először. Így ültünk másnap, hogy a következő nap rögtön regenerációs edzés, és ültünk az Andrissal, hogy most akkor mit csináljunk? Tehát mit csináljunk basszus, hogy ezek gyorsabbak, magasabbra ugranak. Szóval ültünk, hát nem jutottunk semmi, azt mondja az Andris, hát én elmegyek lépcsőzni. És elment a stadionba, megmondotta, hogy attól áthal. Meg hát nyilván csak ez az egy út van. Tehát, ugye tehát ezen azért elgondolkodtunk, hogy ez a különbség, ez hogy és miként lehetne.
Végül is, hogyha elkezd futballozni, főleg Magyarországon, de bárhol a világon, akkor végül is valahol azért kezdje, hogy egyszer játszott ennyi helyen. Azt néztem, és mondtam Zorának, háj Zorán, ilyen még nem volt. Komolyan mondom, hát ez nagyon nagy. A madridi 6-1 az szerintem az balegság volt tőlünk, tehát ott azt elszóltuk, a védekezésünk borzasztó rossz volt. 23 perc telt el, Mitchell. Bent van. 1-0. Raúl. Hát az a baj, hogy szerintem Madridban ott elvesztünk. Tehát ez olyan, mint amikor, most nem is tudom, hogy mondjam, amikor egy Trabanttal akarsz mondjuk a Le Mani versenyen nyerni. Tehát, hogy ott bementés, az a közeg. Tehát ők már ezt hozzá voltak szokva évtizedeken keresztül, hogy ők folyamatosan BL, negyeddöntősök, elődöntősök, döntősök. És tényleg az a pálya, hogy besétáltunk, és így körbenéztem, és mondtam, hogy ennek hol a vége. És néztem föl, mondom, hol vagyok? New Yorkba, Felhőkarcolóba. Tehát ilyen stadionban még nem játszottunk. A mérkőzés előtti napon meséli a Dezső, hogy a játékosai valahogy összefutottak ott az edzés előtt, vagy edzés után a helyiekkel, és akkor elmentek hozzájuk autogramot kérni. Tehát ez nem túl jó dolog, tudod. Hát Ferencvárosnak adni kellett volna magára. Ugye stadionlátogatás meg egyéb, és akkor a játékosok egy része ugye tátott szájjal, a Realnak a múzeuma, és akkor fotózkodás, meg serlegek, meg minden. És tényleg így volt, hogy már a végén a Simi szólt rájuk, hogy nem turisták vagyunk itt, és azért hát legyen tartásunk. Annak idején, amikor Puskás a Real Madridba játszott, és a Vasas először ment Európa Kupa meccs a Bernabeuba, a Vasas játékosok elkezdték lelépni a 11-es pontot, és látták, hogy a gólvonaltól nem 11 méterre van, és jött a Real Madrid edzés, és mondták az öcsinek, hogy öcsi, hát a 11-es pont nem 11 méterre van, hanem 9,5-re. Mire Puskás öcsi azt mondta, nyugi, az nem nektek van fölfestve. Na most a Bernabeuban ez volt az igazság. A 11-es pontot nem az ellenfélnek festették fel. És minden rezdülését pontos, a kicsinségünket pontosan éreztük. Azon a meccsen én a kispadon ültem, úgyhogy onnan az árokból éreztem én is azt a nyomást, ami a fiúkra nehezedett. Az akkori magyar ésszel, lélekkel szinte elviselhetetlen volt. Ami nyilvánvaló volt, és az látszódott azokon a meccseken, amelyeket a Ferencváros nagy gólkülönbséggel elvesztett, az a sebességbeli különbség. A Real Madridnál volt, mint a Labdrupra gondolok, ott volt azért egy-két olyan játékos, hogy nyilván a világ egyik, ha nem a legjobb játékosa volt, akkor ott azért a játéktudásban is nyilván volt különbség, tehát soha nem passzolt arra, amerre nézett. Madridban volt hiányérzetem, szerintem ott nagyon könnyebben adtuk a bőrünket, mint ahogy megszokott volt attól a csapattól, de mentségünkre szolgáljon, hogy valóban ez nekünk is egy nagyon új közeg volt. Kívülről én néztem jó pár meccset a sérüléseim miatt, és volt, amikor nagyon bántam, hogy nem vagyok a pályán. Például egy kupameccs, amikor a Newcastle-t megvertük. Viszont Madridba nem fájt a szívem, hogy nem léptem pályára utólag, mert annyira nagy volt a különbség a két csapat között, hogy sajnáltam inkább azokat, akik szenvedtek, függetlenül attól, hogy mindenkinek nagy dicsőség ott a Bernabeu stadionba pályára lépni, de ott nem volt ez a nagy szomorúság bennem. A meccs miatt igen. Uzunov lefújja a találkozót. 6-1-re győzött a Real Madrid. A Real Madrid nagyon-nagyon jó csapat, mint ma láthattuk. És a spanyol és a magyar futball között van ekkora különbség. Nem érdemes nagyon elemezni a játékosokat, hogy kinek hogy ment, hiszem ez önmagáért beszél az a 6. Nagyon sajnálom, hogy végülis az Ajax ellen 5-ös kaptunk, most meg egy 6-os, tehát ez nagyon sok. Tehát itt nem azt fogják mondani, hogy hát, hogy jó csapat ez a Fradi, hanem azt mondják, hogy hú, hát azért mégis itt van valami, hogyha egyszer meg 6. Nincs most más megoldás. 6. ha szakad, ha nem tudom mit kell csinálni, kúszni, mászni kell mindenkinek, hogy vér kell, hogy folyjon, akkor vérnek kell folyni, és otthon nyerni kell. Most le fognak minket kezelni, és ezt nekünk ki kell használni, és meg lehet őket verni. Na most itt mindenki egymásra mutogat, és itt anyázás lesz, és itt mindenki lehorgasztott fejjel, és szétesünk, akkor itt elmondom, hogy az elkövetkező időben nem lesz futball nemzetközi szinten.
hogy mit kell csinálni? Így van. Dolgozni. Sokkal több kell edzeni, sokkal kell leszünk, hogy profi gondolunk, és utána, hogy szerintem, hogy lesz jobb eredménye. Nincs szükség magyarázkodásra, és egyszerűen nem lehet megmagyarázni. Én úgy gondolom, hogy a közönség is látta ezt a mérkőzést, és akik látták, azok egyetértenek velem azzal, hogy ennyi különbség volt a két csapat között. A jellemet sokkal jobban formálja, hogy esetleg egy ilyen sok gólos vereséget elviseljen az ember, mint hogy esetlegesen egy győzelmet dolgoz fel. Tehát ennek van egy ilyen oldala is. Amikor idejött a Real Madrid, kezdtünk számogatni, mi van, ha megverjük a Madridot. Akkor még tovább is juthatunk. És különben is el kell feledtetni valahogy azt a nagy vereséget, meg azt a játékot. Tehát mindenkiben volt egy ilyen tűz, hogy megmutassuk, hogy nem vagyunk, nincs a két csapat között ekkora különbség. Rutka, ez jó labda. Páling. Ez is jó! Kuntics. Szép akció volt, ez az. Jól teszi be Páling és Kuntics. Mi lenne a mai mérkőzésen a habatortán? Ha én rúgnám a győztes gólt és nyernénk 1-0 vagy 2-1-re. Most megindulhat a Ferencváros. Gyerünk Nyilas. Igaz, hogy egyel többen vannak a madridiak. Üres az oldal! Albert! Kapufa! Gól! Bent van! Albert góljával vezet a Ferencváros. 36. perc. Gyönyörű akció! Karrierem egyik legfontosabb gólját szereztem. Azt mondják, hogy ráadásul szép is volt. Ellen Real Madrid és Ferencváros vezet 1-0. Hát én nagyon boldog vagyok. Hát én nem tudom, hát én mint gyerek, mint baby, mint nem tudom, én nagyon örülök. Én csak így tudom, nem tudom, ez nem sima meccs szerintem. Hát biztos van 10-20 millió emberek, ki most akarja fizetni, hogy játszik ez ilyen meccs. Viszont ott volt egy kicsi üröm az örömbe, hogy engem összefejeltem a Redondóval az első félidő 40. perce környékén, és utána én elkezdtem szédülni. És én nem is emlékeztem, hogy mi történt a másik félidőben, engem egyből bevittek és kaptam infúziót. Mondta a Jenő bácsi, a gyarmati doktor, az akkori orvosunk, hogy látszik a szememben, hogy egy picit másképpen nézem. Tehát, hogy beszélt a Dezsőbe a szünetbe, és így ültem, és nem tudtam, hogy miről beszél. És szóltam, hogy nem érzem jól magam. És milyen a sors után engem húztak ki dopingra. És ott álltam, kaptam az infúziót, és közben várták, hogy produkáljak vizeletet. De hát abban akkor nem tudtam. Borzasztóan beszorul a Ferencváros. Nem tudom, meddig lehet ezt bírni. Raúl eddig. 1-1. Egy csapkodásra lettem figyelmes, amikor az ottani orvos ápoló csapkodott, amikor kiegyenlített a Madrid. És akkor tudtam, hogy 1-1. És akkor kérdeztem, hogy még hány perc van, és mondták 11 vagy 12. És mondtam, hogy a rohadt él, hogy ezt nem tudtuk kihúzni. Erőn felül teljesít. Ajaj, Amaviska! És még róla ment ki. Telek András megint mentett. Dörkin az óráját nézi, és vége! Azt kell, hogy mondjam, siker, egy óriási siker még hozzá. 2 héttel a 6-1-es madridi vereség után a Ferencváros bebizonyította, hogy nem annyira rossz csapat, nincs ekkora különbség a két együttes között. A madridi játékosok persze képzettebbek, persze, hogy a Madrid 6-szoros meggyőztes és nagyobb csapat, mint a Ferencváros, de a Ferencváros bebizonyította, hogy nem lehet leírni a Bajnokok Ligájában, és egy gyönyörű mérkőzésen 1 pontot szerzett a Real Madrid ellen. Albert és Raúl góljaival 1-1 tehát a végeredmény. Csak akkor fogunk rádöbbenni, hogy milyen jó volt futballozni, milyen jó volt ilyen csapatok ellen játszani, majd amikor már abba hagyjuk. Lehet örülni. Persze, ez szép volt meccs. Én gondolom, ez mindenkinek, nem csak szurkolóknak, ki volt itt van fordípályon, azaz egész országon kilától, ez egész Európa. Most tudjunk, ez csapat. Ez Madridban, első meccs Madridban. Én gondolom, ez
fekete nap volt nálunk. Szó volt akkor egyébként, azt mondom, hogy konkrétumok voltak esetleg a Real Madridi szerződésről, de ugye Stuttgarttal megállapodtam, úgyhogy ezek a dicséretek nyilván nagyon jól estek, de így tovább nem gondoltam ezeket a dolgokat, és talán azért az kicsit erős lett volna, meg korai lett volna egyébként eljutni a Real Madridba, de nyilván örülök, ha esetleg az akkori Madridnak a vezetőedzője is engem kiemelt ebből a párharcból. Simon Tibor, a legnagyobb magyar Fradi drukker, a kocsmáros, az örökös botrányhős. A Fradi fanatikusa, Dugovics Titusza, a meccsek előtt percekig leföl járkál az öltözőben, nagyokat fújtat, nyög, ordít, szabályos extázisban van, mire kimegy a pályára. A legnépszerűbb játékos állandó kapcsolatban van a vezérszurkolókkal. Volt olyan eset is, hogy a hírhedt B közepeseket ő vitte be külföldi meccseken a nézőtérre. Ilyen személyiség a futballban manapság nem nagyon van. Valahogy kivesztek a labdarúgásból, és ez nagyon hiányzik mindenféle tekintetben. Tehát a csapatnak az összetartó ereje jóval kevesebb, ezért másabb az egész csapatnak a hozzáállása. Ha valakit ki kell emelni, aki ezt a csapatot azért belülről összetartotta, az egyértelműen Simon Tibor volt. Aki az Anderlecht meccs előtt is úgy hitt a továbbjutásban, hogy gyakorlatilag, tehát úgy tudom elképzelni, mintha mondjuk egy tornásznak fél attól, hogy leesik egy szerről, de még jobban fél attól, hogy az edzője, ha leesik, akkor leszúrja. A KSI-ben játszott, és hát nagyon jó futballozott. Én megnéztem itt kétszer is, háromszor is őket, többek között itt játszottak az ifi ellen, és akkor mondtam, hogy meg kéne venni. Azt mondta az akkori edző, hogy ez nem kell, erre egy filért se adjunk. 10 000 forint volt az ára. Szegény Pusztai Laci, meg én, őt meg Pálink volt a másik. Egyiket a Laci fizette, a másikat én fizettem, mert nem engedték, hogy a klubból fizessük, úgyhogy ez így történt. Óriási erősség a csapatnak, ha nem is mindig a játékával, hanem azzal a jelenlétével és azzal a odaadásával, elszántságával, amit belőle jön. Azt hiszem, hogy kell egy ilyen ember a csapatban. Azt szoktam mondani, hogy ő azért sok pénzt fizetnek, hogy egy csapatnál legyen egy mentáltréner, vagy egy pszichológus. Ő neki volt fizetése, mint labdarúgó, de ő betöltötte ezt a posztot. Tehát elképesztően érezte azt, hogy kinek kell esetleg hangosan szólni, megdorgálni, kinek kell esetleg szebben szólni, vagy nem annyira hangosan, stb. Tehát ezt borzasztóan érezte, de nem hagyott szó nélkül semmit. 97 után én a Platánus hotelbe mentem dolgozni, ugye ott van a Fradi pálya szomszédságába, és a barátnőm volt az igazgatóasszony, és a Katának ellopták az autóját, egy Renault Twingo-ja volt, és a Simi fél nap alatt visszaszerezte. Nem volt könnyű eset, ezt mindenki tudja, de pont ezáltal volt mondjuk vezére is ugye az öltözőnek. Nekem nagyon jó kapcsolatom volt vele, még amikor az ifiből fölkerültem, akkor valami miatt pont úgy hozta az élet, hogy az első nap, amikor beléptem a Tarcsi öltözőbe, akkor pont vele találkoztam. Először az öltözőben mondta, hogy kicsi, nyugodj meg, itt nem fog senki sem megenni, mit tudom, aztán utána 2 nap múlva nyilván meg akart enni ő is, de tényleg egy ilyen mentális vezére volt a csapatnak. Az egyik legerősebb karakterünk volt, és akitől ezt a győztes mentalitást át tudtuk venni még fiatalok, ami nagyon fontos volt. Én nagyon sok tiszteletet tanultam személyesen is tőle, ugye fiatalként megtapasztaltam azt, hogy milyen neki kávét vinni minden reggel a helyére, amikor megjött, és pontosan annyi kávé, annyi tejszínhabbal, ahogy ő szerette, hogy mire megérkezik, azért minden a helyén legyen. Ő nyilván felügyelte mindig a fiatalokat cipőpucolás vagy labdatisztítás terén is, szóval megkaptam tőle azokat az apai impulzusokat, amely akkor kellett így az öltözői hierarchián belül. Hanggal és olyan dolgokkal próbáltam motiválni a társakat, hogy kicsi pofon, hogy figyelj már, ébresztő, nem a Vidám Parkba vagy nem a moziba ülsz, hanem ez egy olyan komoly mérkőzés, nézd meg, hogy milyen mez van rajtad, milyen címert viselsz. Tehát ő egy kicsit próbálta a régi nagyedzőket, hogy azért itt nem lehet rálépni a mezre, tehát mondjuk zuhanyzás után, hogy leveszed és arra rálépsz, a büntetés.
egy kicsit szerintem jó pár alkalommal ebbe az időszakban már volt, amikor túlpörgött. Csak mondom, hogy olyan tűz volt benne, hogy ütött, vágott, csapkodott. Elfogadta, hogyha picit akkor rászóltak. Igen, de azt úgy kellett, és egyébként ez mindenkivel kapcsolatosan jellemző, hogy azért az önérzet az azért megmaradjon. Tehát azt érezni kell, hogy szokták mondani, érted, haragszom, nem ellened. Tehát körülbelül ez a szlogen, tehát ezt úgy kellett azért kezelni. Annak idején az öltözőben, és akkor mindenki fel volt a spannal koncentrálva a meccsre, és így ment, és akkor jó, Zoran, Goran, Dejan, őket nem kell, és akkor ment a többiekhez. És mindig tudta, hogy mi odafigyelünk, és akkor a Simi nagyon pozitív ilyen szempontból volt, és mindig is volt olyan, amit még többet, még jobban akartam, mint bárki más. Ebből a szempontból talán egy kicsit olyan volt, mint ti, nem? Ugyanaz, azt kell mondani, a mentalitása a Siminek tényleg ez a Szlavi, és nagyon örültem, hogy ilyen emberek vannak, és bármikor beszélnek az emberekről, de mindig vannak ilyen győztes típusú emberek, bármelyik csapatnál ez ilyen vezér egyeneség, akit viszi a többieket, és a Simi az volt. Igazándiból a főkapocs az a Simi volt, hisz a Siminek a sörözőjébe, hogy nagyon sok szurkoló bejárt, és ott a Tibi, mivel ő egy olyan típusú vendéglátós volt, hogy edzéseket leszámítva majdnem mindig ott megtalálható volt, mert vele személyesen nagyon könnyen találkoztak a szurkolók, szóval ő volt az igazi kapocs a szurkolók és a játékosok között. Simi eltett egy meszt az öltöző szekrényébe. Hát ugye én ezt észrevettem, mert gyakorlatilag ott ültem mellette. És amikor kimentek edzeni, én akkor éppen valami oknál fogva nem tartottam a csapattal, akkor szépen kifeszítettem az öltözőszekrényt, tudtuk a technikáját, a mezt lenyúltam, és megtartottam magamnak. Nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy amikor a temetése volt, és hazajöttem Németországból, akkor elvigyem ezt a mezt, és akkor rátegyem a koporsóra. De végül is egy fekete kódbusz mezt, ugye a 10-es számmal, ugye akkor játszottam a kódbuszba, és volt egy fekete mezünk, Vince felirattal azt hoztam, és azt terítettem rá a koporsóra, úgyhogy megtartottam magamnak a Simi mezt. Akik kemények voltak, megmondom őszintén, az a 3 szerb. Az a 3 szerb, aki egyszerűen nem tudtak veszíteni. Éltük, mint a 2 katona, az a Dejan olyan is volt, szóval olyan tiszta, nagyon precíz, nagyon, szóval tényleg jó volt vele. Dejan, amilyen a pályán, olyan a privát életben is, szóval fegyelem, minden áron tisztaság, nincs mese, úgyhogy nekem muszáj volt ezt elfogadni, és hát igen, jó volt, nem volt nehéz. Hát az igaz, tényleg mai napon is ez az elveim, tehát gyerekkorom óta megtanultam egy rendet, hála Isten, otthonról, és szerintem ez is sikerült egy kicsit, nem egy kicsit, olyan sokat segített a későbbi a pályafutásomhoz, hogy ilyen legyen. Ha nem lettem volna ilyen szorgalmas és ilyen kemény felfogású, akkor lehet, hogy másként alakult az egész. De igaz, az valóban igaz volt, hogy egy kicsit keményen fogtam ezek a dolgokat annak idején, mikor ide kerültünk, akkor mondtam, hogy itt pláne nincs a hiba, tehát itt nem szabad hibázni, mivel nekünk kellett, amit említettem, alkalmazni, és nekünk kellett bizonyítani, és nekünk is jobban kell lenni, mint egy magyar játékos. Jobban mentek az idegen légiósok, tehát hogy úgy keményebben hajtottak akár az edzéseken is? Szerintem igen, mert ez a vérükben van. Tehát az ottani kultúrát szerintem hozták Magyarországra. És ők meg akarták mutatni, hogy ők ahonnan jöttek, annál esetleg jobb játékosok, mert ők is érezték, hogy az IA Fradi egy nagy múltú egyesület, tehát azért UEFA kupa győztesek, mi vagyunk a bajnoki, meg rekord csúcstartók, és ennek nagyon meg akartak felelni. És nagyon jó személyiségük volt, tehát ők egyből akartak nyitni felénk, akartak velük barátkozni. Ilyenek vagyunk, szóval minket úgy igazán, aki ugye elkezd focizni, általában
azt jelenti, hogy az iskolát elhanyagolta, érted? És akkor nekem volt olyan elég komoly sérülésem, és a doktor mondta, hogy felejtsd foci, ebből nem lesz biztos, hogy profi labdarúgás. És én rájöttem, hogy igazán más nem tudok csinálni, és muszáj volt visszatérni a pályán. És akkor jó, igazán volt nekem is egy ilyen időszak, mikor nagyon lusta voltam, úgy gondoltam, hogy a tehetség az elég lesz, de hála Istennek fölébredtem időbe, és elkezdtem dolgozni. Próbáltuk ezt a szellemet hozni, és minden jobban belesegíteni a csapatnak. Egy hét előtt volt egy beszélgetés, csak mi játékos edző nélkül, és hát én csak annyi mondtam, hogy én kérdezem, például hány magyar játékos játszik Európában nagy csapatban? Hát mindenki nézi, hogy nagyon kevés. Hát én mondtam, hány jugoszláv játékos játszik nagy csapatban Európában, Nyugat-Európában. És mindenki mondta, hogy sok. Hát én mondtam, nem azért, hogy jugoszláv játékos jobb játékos, mint magyar, ez nem igaz. Ezt komolyan mondom. Csak azért, mert jugoszláv játékos többet profi, mint magyar. Hát, és szerintem itt Magyarországban ez nagy probléma. Kell profi lenni magyar játékosok, és lesz jobb eredmény. Igen, voltak gondok edzésen is, igen, majdnem is verékedtünk a kedves barátommal, egyszerűen láttam, hogy nem figyel, és akkor szóval tettem neki ahhoz, és akkor ez neki nem tetszett. Emlékszem több ilyen esetre is, az egyik az, hogy talán a Fafa Babatünde, aki azért, tehát ugye jellemző az ő stílusukra, játékosokra, hogy lazábbak, könnyedebbek, fegyelmezetlenebbek, és bizony volt, hogy ő is meg Simi is azért lekapta a 10 körmérő edzésen, hogy ennél sokkal komolyabban kell venni, sokkal komolyabban kell készülni. Titokban is mentünk konditerembe, szóval, mert igazán a Novák Dezső nem nagyon szeretem, mikor valaki meg külön dolgozik konditeremben, és mi azt tudtunk, hogy nekünk erre szükségünk van. És mi tényleg azt mondta tilos, de mi mindig megtaláltak utat, hogy tudjunk azt csinálni külön. Na most ugye azóta ugyanez a téma, itt akkor miről beszéljünk mi? A mentalitással? Most az egy kérdés van, mentalitás lehetne változtatni? Szóval ugyanaz a véleményem, mint 27 év ezelőtt. Látom, nagyon ügyes, tehetséges gyerek, magyar gyerek, ugyanolyan szinten van, mint a szerb, vagy horvát, vagy a szlovén, és pedig ők valahogy jobban tudják érvényesülni, jobb eredményet tudják megmutatni. Miért? Szóval az a kérdés, ha a mentalitásra van szó, és eddig nem sikerült változtatni, nem tudom, akkor nem leszünk optimista a magyar focival szemben. Nem, mert a jó mentalitás nélkül nem tudsz érvényesülni, de biztos, hogy nem csak fociba, más sportban is. Ugye a Dezsőbá Ferencvárosnak az élő legendája volt, és ugye előzőleg kétszer volt a Franek az edzője, a Tibiék idején megnyerte a bajnokságot, ugye azt hiszem ugye a 80-as évek elején, ugye az egy nagy Fradi volt, majd utána, amikor átvette pont a Tibi után, akkor meg megnyert minden kupa, bajnokság, szuperkupa, és ilyen előjelekkel érkeztem én oda, tehát hogy a Dezsőbának az irányítása alá. És szerintem Dezsőbá nem kezelt engem rosszul. Azért itt volt feladat a csapatot az erős egyéniségek miatt összetartani, vagy együtt tartani, és ez szerintem nem ment volna anélkül, hogy ne lett volna tekintélye mindenki felé. Én azt mondom, hogy a Dezső bácsi nem edző volt, ő azt mondom, inkább ilyen menedzserszerű volt. Tehát, hogy ő nem az edzői tudását tette bele, hanem az emberi oldalát. Tehát, hogy mondjam, ő összerakta ezt a csapatot. Ő megismerte a játékosoknak a lélektanát, tehát egy picit úgy foglalkozott velünk, nem mint edző. Tehát arról ott volt a Muha Józsi bácsi. Ő észrevette azt, hogy ebben a csapatban volt az egy pár nagyon erős egyeniség, és igazán nem akarta a fegyelem gyakorolni rajtunk, szóval hagyta sok helyzetben, hogy beszéljük meg, stb. És hát nem sokat beszélt a Dezsőbá, de mikor mondta, akkor tényleg ennek a szavaknak volt súlya. Tehát nem bántott engem, csak egész egyszerűen látta azt, hogy forra vérem, és ezt úgy kezelte. Félretett, hagyta, hogy ott forjon a vérem, hogy dühöngjek,
hogy befelé forduljak, aztán amikor kellett, például az Ajax ellen megadta a lehetőséget, és azt mondta, hogy a mérkőzés után gratulál, és hogy szerinte kifejezetten jól játszottam. Valahol nem hitték el, vagy nem hiszik el a magyar csapatok, vagy a válogatottról is beszélhetünk, hogy egyáltalán mi is tudunk annyi, mint a másik csapat, csak meg kell merni csinálni azt, amit tudunk, mert ha nem merjük megcsinálni, akkor természetes, hogy el fogunk bukni. Abba a korba szocializálódott ilyen szempontból a futball területén, amikor a magyar labdarúgás lényegesen magasabban jegyzett volt, mint manapság, vagy abban az időben. Tehát akkor a magyar csapatoknak nem kellett félni senkitől Európában. És nyilván az úgy benne volt a vérébe, genetikailag is benne volt a génjeibe, és ez súlykolta a játékosaink felé is. Soha senkitől nem félt, és nem ijedt meg a nevektől, a nagy nevektől sem, és azt gondolom, hogy ez ugye átjött a játékosokra is. Este beültünk az autóba, 3 fiatalember, és elindultunk Zürichbe. Megérkeztünk, de úgy, hogy a Fradi nem tudott róla. Tehát ebből a szempontból ez egy lehetetlen vállalkozás lenne a mai időben, és akkor mondjuk, jó, hát akkor forgassatok, nem fogunk zavarni, tényleg, tessék szólni, ha van, persze, csináljátok meg minden. Tehát nincs Novák Dezsőben ez a fajta nyitottság, hanem ő ott mondjuk beparázik, és azt mondja, nehogy már itt valamit fölvegyenek, mert aztán majd kikapunk, és akkor otthon mi lesz. Tehát ők is nyíltak voltak, mi is nyíltak voltunk. A játékosokat viszonylag távol tartotta magától, tehát meg volt a kellő távolság, meg a tisztelet, de szerintem ezzel is semmi probléma nem volt. Én azt láttam, hogy azért neki nagyon jó szeme volt, hogy kell összerakni a csapatot, és kiket kell játszatni, és ebbe igazából nem véletlen, hogy azért sikeresek tudtunk vele lenni. Nem sokan gondolták volna, hogy a Nyilasák a Fradiba jön, de neki kellett egy ember, aki azon a poszton, ahova gondolta, oda kell. És azt szerintem zseniálisan érezte, hogy ezt kit milyen poszton kell játszatni. Oda tett, és úgy érezted, hogy tényleg ez jobb, mint amit eddig esetleg egy másik edzőnél esetleg egyebb beljebb, vagy kijebb játszottál, vagy előrébb, tehát Dezső bácsi azt nagyon jól észrevette. Jól választotta ki a karaktereket, és pont az, hogy tényleg egy olyan társaságot rakott össze, aki mindig csak a győzelembe hitt. Ha hétvégén nyertünk, akkor hétköznap viszonylag könnyebben jöttek az edzések, de ha nem, akkor nagyon sok futás volt, és hát ha nem is pénzzel, de éreztette velünk az edzés módszereivel, hogy nem volt elégedett hétvégén. Fantasztikus srác volt, jó humorérzék volt, meg értett. Amikor komoly dolgokról volt szó, halálosan komoly volt. Egy-egy mondattal, egy-egy gesztussal az ő futballpályafutásának a hitelességével nagyon jól helyre tett dolgokat. Tehát például, amikor itthon kikaptunk ugye 5-1-re az Ajaxtól, de a meccs után a sajtótájékoztatón a magyar sajtó valamelyes nekiesett Dezsőnek meg a Fradinak is, hogy pláne, hogy 3-0-ra nyertünk, hogy lehet itthon 5-1-re kikapni, és egy nagyon jellemző epizódja volt annak a sajtótájékoztatónak, és hogy Dezső egy-egy mondattal mennyire helyre tudta tenni ezt a szituációt. Valamelyik kolléga azt mondta, hogy miért hagyta ott ennyiszer a Simon a Litmanent? Ugye a Litmanen rúgott 3-at, igaz, hogy 11-esből, de hát akkor is. Dezső így azzal a rájellemző ilyen arckifejezés azt mondja, Simon egyszer se hagyta ott a Litmanent. Mindig a Litmanen hagyta ott a Simont. És krízis helyzetben pedig mindig a jó döntéseket hozott. Azért voltak ott, amikor vereséget szenvedtünk, nem indultunk, ugye, és nagyon jó érzékkel nyúlt akkor ahhoz, hogy mondjuk akkor a csapatot el kell vinni mondjuk edzőtáborba, ki kell kapcsolódni, és mindig ezeken a krízispontokon valahogy átlendültünk. Volt több összetartás, ahol ő főzött, tehát úgy próbálta megteremteni ő is a hangulatot, hogy a játékosok és az edzők között ne legyen semmiféle probléma, és felhőtlenül tudjunk kommunikálni, beszélgetni. Azért is volt sikere, meg ezért szerették a játékosok, mert emberi volt. Mindig belátta azt, hogy ő is volt játékos, ő is volt fiatal. Hol a határ, meddig lehet elmenni, mikor kell megátparancsolni ebbe. De körülbelül ez a társaság tudta is. Szóval nagyon nem kellett őket fegyelmezni. Nagyon ritka volt az, amikor fegyelmezni kellett játékost ilyen szempontból. És a szigorúan mindig köztük maradt, soha nem adtuk ki a játékost a közönségnek vagy a szurkolóknak. A
A Juventus Stadium műsorát hallják, 4:07 múlt 7 perccel, a mikrofonnál Szabó Tamás. És pontos információink vannak arról az Aloha produkció munkatársaitól, hogy a Fradi csapata éppen ezekben a percekben indul el busszal a stadionba a ma esti meccsre. Mi pedig a srácoknak a következő dallal kívánunk igazán jó játékot, és kívánjuk azt, hogy ma nyerjenek a Grasshoppers ellen. Szóval a dal nem más, mint a Queen-től, a The Show Must Go On. Fiúk, mindent bele, és drukkolunk nektek, ez a Queen. Empty spaces, what are we living for? Pont amikor úton vagyunk, akkor jöjjenek olyan motiváló számok, amiket épp a szurkolók kértek. Szóval rengeteg olyan dolog volt, üvöltött a zene, ami plusz erőt adott a csapat minden tagjának. Hillel, Kogel, Jakin, Viszkán, Nuncsidis. Úgyhogy most ők vannak olyan helyzetben, mint a Ferencváros volt az első találkozó előtt. Nyilas. Egy finom megoldás. Kopunovics is ott van! Bent van! Albert! Ugyanúgy, ugyanabban a kapuba, mint a Real Madrid ellen. Megszerzi a vezetést a Ferencváros. Na ez most tartást adhat, önbizalmat adhat. Szübiát! És egyenlítenek a svájciak. Lisztes csípi el. Albert, Lisztes. Még ez is jó lehet. Kuntics. Lisztes helyzetben, Lisztes! Gól! 2-1. A rövid sarokra próbálták becsavarni. Grant középre. Gól! Nem figyeltek a mieink, ugyanaz Komisetti. És ez így nem volt les, mert Rutka beragadt. Jól döntött a partező, 2-1 ellen. Köszönjük. Lombardo. 2-2-nél. Szübiát fejeli oldalra. Hajdú későn jön. Ibrahim. Vezet a Grasshoppers. A szép búcsú lehetősége. Nyilas. Bent van. 3-3. A pálya széléről láttam, mert ott kispados riporter voltam, a kapu mögül az utolsó pillanatokban, amikor a Nyilas Elek kiegyenlített 11-esből, és teljesen úgy tűnt, hát én 5 méter álltam a kaputól, hogy azt ki fogja védeni az a svájci kapus, aki a svájci cserekapusa volt egyébként, de egy göröggyön megpattant a labda, és egyszerűen átpattant a kezén. Úgyhogy a sors így akarta. Még egy felhívás, amelyet ferencvárosi szurkolók intéztek a többi ferencvárosi szurkolóhoz, és amely így szól. Magyarok, a ferencvárosi szurkolók kijelentik, hogy nem az Ajax tábortól való félelem, valamint a holland hatóságok tiltása tartja távol őket az amszterdami utazástól, hanem a Ferencváros iránti mérhetetlen és oldhatatlan szeretet. Ezért felhívunk minden ferencvárosi szurkolót, hogy a mérkőzés időpontjában jöjjön ki az Üllői útra, és személyes jelenlétével tiltakozzon a Ferencvárosi Tornaklubot ért támadások ellen. Minek jöttünk ide lényegében? Minek fizettünk be a pénzt? Azért, hogy mi egy Fradi meccset nézzünk, így van? Akkor természetes dolog, ha már pénzt bevették, akkor már indulnunk el a busznak is. Az utóbbi másfél-két órában rendkívül nagy fenyegetést kaptunk telefonokon, állandóan csörögtek minket valahogy a Ferencváros ellenségének tekintettek, holott igazából nem ez volt a túrának a szándéka. Mi várnánk akár hajnalig, vagy bármeddig, hogyha azt mondanák, hogy megyünk, bármivel, vagy bárhogyan, mi kimennénk. Mi egyáltalán nem számítunk magyar szurkolókra. És amikor a 11 ferencvárosi szurkoló belépett az üres elszektorba, egy pillanat alatt 200 holland mászott át. Megfagyott a levegő. A Fradi busza begördült a stadionba, és nem olyan volt az öltöző folyosó bejárata, mint manapság, hogy hermetikusan elzárták volna a szurkolóktól, hanem megállt a busz, és meg kellett tenni 50 métert úgy az öltöző folyosóig, hogy gyakorlatilag egy nyílt zónán keresztül. Én szálltam le elsőként a buszról. És ahogy leszálltam, egy embergyűrű vett körül minket,
maximum 2 méterre kordon nélkül, és eltorzult arcú, fújoló, rikítozó emberek, akit egy kicsit meg is döbbentek szerintem, mert azt várták, hogy majd egy ilyen Australopithecus egy ilyen buzogánnyal vagy valamivel leszáll. És leszálltam aránylag normálisan kinézve öltönybe, és valóban megdöbbentem attól, ami fogadott, hogy így az arcomba vicsorogtak emberek. Az Ajax szurkolók úriember módjára nem bántották a 11 védtelen magyart, sőt a ferencvárosiak transzparensét olvasva még össze is barátkoztak velük. Az angol felirat fordítása: mi is elítéljük a rasszizmust. Nem voltunk egy súlycsoportban velük. Messze nem voltunk egy súlycsoport. Például engem nem engedtek be a pályára. Nem engedtek be. Én az öltözőben hallgattam végig a mérkőzést, és ott hallgattam, nem engedtek be. És nálunk elzárták a fűtést, és nem volt meleg víz. Tehát mi úgy edzettünk Amsterdam, és ráadásul akkor pont ilyen -5-6 fok lehetett, nagyon hideg volt este, és ott bementünk, és egyszerűen szétfagytunk az öltözőbe, és fölültünk a buszra vissza a hotelbe, és a hotelbe alig akartak minket beengedni, mert sárosak voltunk. Tehát most látták, hogy az edzésre jövünk, és mondták, hogy halló, hát 5 csillagos szálloda, itt nem lehet bemenni. És fogtuk a kezünkbe a cipőt, tehát gondolj bele sportszárba bemenni. Szóval egy kicsit kellemetlen volt. Annyira meg volt fagyva a pálya, hogy az nagyon megmaradt bennem, hogy a mérkőzés előtt még el kellett szaladgálni mindenkinek, külön cipőt vásárolni, mert nem volt mindenkinél alkalmas cipő, erre a pályára, talajra alkalmas cipő a játékra, és nem is tudtak mindenkinek venni, akinek nem tudtak, az ott reszelgette a stoplikat az öltözőben. Mérkőzés előtt volt a nagyon népszerű 3 kívánság című műsor. A következő kívánság már az Ajaxnál a pályán, az olimpiai stadionban teljesül, Amsterdamban. Mi volt a kérésed, Gabi? 11-es rúghassa papucsban a Hajdúnak. És még titkon arra kértek, hogy a 2 lövésből legalább az egyik legyen gól. Hát gondoltam, nagyon könnyű dolgunk van, mert neki fut a kisfiú, neki is futott holland fapapucsban egyébként, nem tudom, kirúgott a nézők közül holland fapapucsba 11-est. Elrúgta az egyik sarok felé, Hajdú Attila egy hatalmasat vetődött, kivédte, mondom, rendben vagyunk, mert én biztos nem fogok ekkorát vetődni, és nem fogom kivédeni, de a nekem szánt lövése meg pont a szemem közé érkezett, úgyhogy el kellett ugranom, és a -3 fokba a fagyos amsterdami talajon, az még az olimpiai stadionban volt, szabályosan elvetődtem a labda elől, hogy gól legyen. Talán legjobban fáj az amsterdami vereség, mikor kikaptunk az Ajax-tól. Nekünk volt több gólhelyzetünk, ők rúgtak 4 gól. Szóval nekünk volt 4-5 hatalmas gólhelyzetünk, és a Van der Sar jól védett, és mi kikaptunk simán 4-0-1. Szóval ott többet megérdemeltünk, gondolom én. Hihetetlen, én már majdnem fölemeltem a kezemet, hogy gól, és abban a pillanatban láttam, hogy ezt még kiütötte. Dezsőben ott is megjegyezte a folyosón az Ajax meccs után, hogy gyerekek, hát itt tovább lehetett volna jutni. Ugye ott is kikaptunk az Ajaxtól, de ott több helyzetünk volt. Ez is mutatja, hogy ő mindig így gondolkodott. Kuntics felé, Kuntics veszi mellre, Kuntics lő! A becsárját, Van der Sar. Hát én tisztelen becsülöm azt a csapatot, akinek ilyen szurkolói vannak, hogy le a kalappal a srácok, ez, hogy 0 fok alatt, mínuszokban itt kijönnek, és itt üvöltek, hogy hajrá Fradi, és igazán csak a vásznak, semmi másnak. Most elindul Ovemár. És rúg egy hatalmas gólt. Olyan csapat a világon nincs, akire a Fradit itt elcserélne akárki. Omar, ő de gyors. Finidi fölött elszáll, Ronaldo gól volt. Igen, ez is mutatja, hogy ez a Ferencváros talán hát egy hatalmas család, és én meg vagyok hatódva, hogy itten 30 centis vagy 20 centis hó, hideg, és ennyi ember kijött, és tényleg szurkol, és drukkol a csapatnak. Lisztes, így van. Lisztes lő. Hát jó lenne, hogyha ezt Amsterdamban is látnák az Ajax vezetői, talán az UEFA vezetői is, hogy ez a Ferencváros, ez nem rasszista. Ez a Ferencváros szereti, ezt a csapatot, ezt a 11 vagy 16 vagy 20 játékost, ezeket az embereket, akik hozzátartoznak, akiknek fradi szívük van. A szurkoló mindig szurkoló marad, mindig győzni akar, mindig sikerekért áhítozik, fizet azért, hogy megnézze a meccset. Őt ki kell szolgálni, produkálni kell nekik. Ha nem sikerül, akkor így úgy amúgy kárát látjuk. Kritikus a közönség, mondhatni nagyon kritikus a közönség, de nélküle
nélküle nem vagy jó. Tehát az a bizonyos 12. játékos, az létezik. Ugye valamikor úgy éreztük, hogy a 15. percben ébresztő, főleg ugye a hazai bajnoki meccseken, azt úgy nem éreztük igazságosnak. Miközben rögtön szerintem mindenkiben így volt, hogy magába duzzogott, hogy ez miért, de utána rögtön rájött arra, hogy oké, hogy ezek nélkül, az emberek nélkül nincs, akik így kísérnek ki téged, és mennek utána. Elég sűrűn adtak hangot a nem tetszésnek. Emlékszem olyanra, hogy már megnyertük a bajnokságot, azt hiszem, hogy a Pécs ellen játszottunk itthon, az utolsó mérkőzés volt, de már színpad fel volt állítva, már régen bajnokok voltunk, azt hiszem 3-0 vagy 4-0 vezettünk, vagy valami ilyesmi volt az eredmény. És akkor volt egy-két passz hátra, egy kicsit oldalra, stb. És akkor már egy fütty, még egy fütty. Akkor én is hallottam valami ilyesmit, hogy ugye nyilván menjek vissza Vácra, volt még előtte egy jelző. Tehát igen, az ember azt gondolná, hogy ebben az időszakában a bajnokságnak már volt hátra 5 perc, 10 perc, ez már nem annyira helytálló. De a másik oldalon meg azt mondom, hogy igen, ez pedig az, hogy mindig nyerni akarnak, mindig a legtöbbet, és teljesen mindegy, ki az ellenfél. Tehát a Real Madrid, Ajax, Stadler, BVSC, teljesen mindegy, nyerni kell. Ha nem nyered meg vagy a kupát, vagy a bajnokságot, akkor az már kudarc. Tehát például én is voltam nagyon sokszor második vagy harmadik, lehet, hogy mellette kupát nyertünk, de az nem ugyanaz, mint amikor bajnokságot ünnepelsz. A közönség azért jön ki, hogy te mindig nyerjél, tehát hogy te győztes csapat tagja legyél, nem pedig a vesztes. És ez ugyanúgy ezt átérzi egy szurkoló is. Tehát ő is kijön szurkol, ő a csapatnak a 12. tagja, és úgy hétfőn bemegy a munkába, veszítettünk. Aki a Fradiban játszik, nyilván ehhez nagyon hamar hozzá kellett szoknia, hogy itt nem volt soha középút, itt vagy jól játszottál és sikeres voltál, és hoztad a sikereket, vagy nagyon gyorsan ugye ennek a másik oldalán akár el is üldöztek a csapattól, vagy nagyon erős kritikát kaptál. Nekem magával ezzel az egész történettel, hogy ezek a szurkolók ennyire ragaszkodnak, ennyire lázba hozza őket az egész dolog, ezzel én ott szembesültem először a mennyiséggel is, hogy mennyi ember jön. Ugye emberek vannak, elindultak egy darab jeggyel, beültek egy kocsiba, csak odafele volt benzinre, pénz, visszafele nem tudják, de elindultak. És miért mentek át? Azért, hogy megnézzék azt, hogy mi mit produkálunk. Tehát ez egy olyan plusz felelősség, ami rajtunk volt végig. Hát emlékszem, hogy külföldre, hogy kisgyerek, komolyan mondom, kisgyerek. Tehát láttam, egy önálló 20-asan nincs, neki a cipője mellett járt, és mondom, hogy kerültél te itt? Azt nem tudom. Nem tudom. És akkor ezeket, én megmondom őszintén, hogy ezeket a szurkolókat közel álltak, én mindig beengedtem, fürödjenek meg, svéd asztalról lakjanak jól. Hát azért ezek utaztak, kiéheztek, hogy mindent, de amit mondok, hogy egy nagyon nagy közösség volt. Mikor kimentünk a pályára, és halljunk, hogy szurkolnak, hogy buzdítanak minket, egyszerűen megállás nélkül futottunk szó szerint itt, szóval igen, szurkoló nélkül ez nem lett volna a bajnok ligája csoport. Közel voltak nagyon fizikálisan is, tehát a meccs után a vezérek ott ültek benne nálunk, és hát együtt tettük a zsíros kenyeret, szó szerint. Vagy eljöttek az utolsó edzésre, és az edzésen kint maradtunk és kapufáztunk. Tehát ez akkoriban tehát a szurkolói kultúrának a része volt. Bejártak az öltözőbe, lejártak az edzésre, szinte napi kapcsolatban voltunk velük. Volt, amikor túlzásokba is bocsátkoztak ilyen szempontból, de zömébe az akkori időszakban ez nekünk marha jó volt. Tényleg nagyon jó volt. Ezt azért kezelni kellett, mert ez különösen akkor volt egy picikét kellemetlen, amikor nem úgy ment a csapatnak, tehát amikor egy-egy vereség volt, akkor azért ugye ismerjük a történeteket, hogy buszmegállítások, meg akkor öltöző, meg akkor még. De igazából az akkori vezérszurkolók azok nagyon-nagyon jó viszonyban voltak a játékosainkkal, tehát ilyen baráti viszonyban voltak. Még ebbe az is belefért, hogy akinek nem a játék, hanem a hozzáállása nem olyan volt, akkor azért simán ott a Fradi sörözőbe elbeszélgettek vele, hogy édes drága barátom, ez a Ferencváros, itt azért más hozzáállást várunk el tőletek. De ez nekünk segített, tehát abban az időben segített. Tehát ugye erős egyéniségek voltak, ahogy mondtam, az öltözőben is, a lelátón is, tehát volt a 2-es szektor, ugye a tábor, a 16-os szektor, a fiatalabban, és megvoltak ezek az ikonikus figurák. Úgyhogy szerintem ez akkor
a Ferencváros így volt kerek. Nagy meglepetés volt, amikor ide kerültem. Voltak ott a hátsó pályán, tehát az egész hátsó pályát meg volt kerítve a szurkolókkal, tehát az edzéseken is tudtak nyilvánosan tekinteni. Tehát ez nagyon nagy szeretet volt a csapat és a szurkolók között, és lehetett látni, hogy mennyire imádnak a klubot a szurkolók. Akkor is, most is pláne. Reggelre vittem a gyerekeket 8 órakor az óvodába, fél 9-3-9-re már bent voltam az ülőúton, öltözőben, már elején érkeztem, tehát ne én legyek a célpont, hanem a többiek voltak, akik mindig később jöttek, és ugye egyesével érkeztek befelé, és akkor mindenkihez volt egy kedves baráti szavunk, utána már ugye 2-3-an, ahogy így zajlott egészen 10 óráig, amíg el nem kezdődött az edzés. Utána, ebéd után ugye még sokan, ott maradtunk, sok közös program, állandóan volt, valahova menni kellett. A Zsoltival mindig történt valami vicces dolog, amit ő aztán úgy elmesélt, és mi mindig kinevettük, tehát itt a kifogyott az autójukból a benzin, elvitték a szervizbe a kocsit, de a másik kocsival mentek el. Szóval kicsit olyan balekos dolog volt az Elek, az pedig hihetetlenül szövege volt, hihetetlenül tudta kedvesen, de azért mégis picit olyan ironikusan piszkálni a másikat, és hát az Eleknek tényleg nem volt egy komoly gondolata, tehát az Elek valóban az öltözőnek egy fantasztikus arca volt, és amellett pedig tényleg egy szenzációs futballista. Igen, hát kb. 3 percig voltam olimpiai aranyérmes labdarúgó. Nagyon-nagyon büszkék vagyunk a Fatusira, hogy a 96-ban magyar válogatott is ugye szerepelt az olimpián, és Nigéria megnyerte ezt a tornát. Babatünde is kapott szerepet és játszott is, pályára lépett azt hiszem a döntőben is, és nagyon-nagyon büszkén hozta az olimpiai aranyérmet megmutatni a Ferencváros öltözőjébe. És ugye, hogy járt kézről kézre ez az érem, és csodáltuk, ez eltűnt valahova. És ott egy 3 percig tényleg az ember aranyérmesnek érezte magát, de hát ha láttátok volna akkor a Fatusinak az arcát, ott mint a világ vége lett volna, majdnem sírt szegény, hogy aztán itt ebből most mi lesz. Ugye nyilván vissza kellett adjuk, mert nem akartuk már tovább húzni szegényt, de mondom, ennek az volt a lényege, hogy azért büszkék voltunk egy 3 percig mi is magunkra. Volt olyan, hogy egy labda kiment a Gyáli útra, és pont egy teherautó tetejére. Átugrottak a kerítésre a játékosok, és kergették a Gyáli út sarkáig, amíg megfogták és levették a labdát. Szóval nagyon-nagyon vigyáztak a felszerelésre, és ezért is volt jó ez a csapat, mert borzasztó egység volt. Ami szerintem az egésznek a kulcsa, az egész szereplésnek a kulcsa, az egyrészt az, hogy rengeteg saját nevelésű játékos volt a csapatban. Tehát mi szó szerint tulajdonképpen nem csak játékostársak, hanem barátok voltunk, ami ma már ebben a mai profi fotballközegben teljesen elképzelhetetlen. Tehát az, hogy amikor egy csapat játékosai egész évben együtt vannak, és utána együtt mennek el nyaralni, még azt a 2 hetet is, ami nyáron van szabadság, együtt töltük, akkor az látszik, hogy mennyire összetartó ez a társaság. Akkor azért egy edzés után beültél a Fradi sörözőbe, vagy étterembe, és azt láttad, hogy Flóri bácsiék ott ülnek a legbelső boxba, leültél, ha megengedték, hogy mondjuk egy 15 percet hallgassd a sztoriaikat, akkor már megtisztelve érezhetted magad. Amikor megkérdezik, hogy mire emlékszem vissza a legszívesebben a pályafutásom során, akkor érdekes módon annak ellenére, hogy nem védtem a Bajnokok Ligájának ebben a sorozatában, mégis azt mondom, hogy szerintem ez volt a legszebb korszak a pályafutásomnak. Jó, azt szoktam mondani, hogy sok betegség van, ami gyógyítható, de ha valaki fradista, az nem. Tehát ez megmarad. Ebben a nagy családban beletartodod úgy a szertáros, a buszsofőrtől kezdve, az mind valójában az orvos, hát az ölni tudaton, az intelligens ember már a Fradi élt. Csak ami nekünk nagyon sokat segített újra magam mellé húzva Krisztiánt és Zavát, hogy ugye mi a Fradiban nevelkedtünk, itt váltunk felnőtté, mi ezt a szellemiséget az évek alatt már magunkba szívtunk. Csak hogy egy példát mondjak, ez mindig eszembe jut, a junior csapatba hívtak fel az ifiből minket egy mérkőzésre, és az Újpest volt pont az ellenfél másnap, és a mérkőzés előtti nap bemelegítésként azt gyakoroltuk, hogy mi lesz másnap a gólöröm. Szóval már akkor is, és akkor felálltunk négyes csoportba egymással szembe, és akkor így egymásnak kellett futni és hemperegni, meg mit tudom én. Akkor még ez a megérintem, és ott vagyok a közelében, ez ilyen nagyon ilyen közeli élményt jelentett a szurkolóknak is, és maga az átélt élmények is így megsokszorozódnak. Hogy állandóan van egy ilyen kommunikációs csere, sokkal
szorosabbak ezek a kötődések, valószínű ez hagyott meg a szurkolókban egy olyan emléket, hogy igen, hát az sokkal inkább még magunkénak éreztük, meg a mi kutyánk kölykei játszottak ugye abban a csapatban, biztos volt egy ilyen vonulata is az egésznek, ami lelki pluszt adott a számukra. Egyéniségek voltak. Volt egy olyan kisugárzásuk, hogy ők még a régi bajnokoknak azt az ösztönzőjét ismerték, és tudták, hogy a futballistának a legnagyobb ösztönző az, hogy örömet szerezhet az embereknek. Mert ők még minden nap az emberek között jártak. Hát nem kell mondani, hogy a szurkolók a meccsek után mentek a Simi sörözőjébe, és ott mulattak. Senkinek nem a munkahelye vagy a pénzkereseti forrása volt, hanem valóban az életformája volt. Az akkora dolog volt számunkra, és annyira belénk égett már akkor is érezhetően, hogy az biztos volt, hogy sok év múlva is gyakorlatilag erre emlékezni fogunk. A karrieremnek meghatározó élménye, eredménye ez a BL szereplés, tehát ezt mondhatni, ezt semmi pénzért nem hagytam volna ki, semmilyen úgymond külföldi csapatért nem szerettem volna odaadni. A Ferencváros mindig is egy összetartó közösség, egy szerethető csapat volt, azonban ez a 95-ös csapat tényleg minden szurkoló szívéhez nagyon közel állt, hiszen tele volt a csapat karakteres játékosokkal, saját nevelésű játékosokkal. Egy igazi jó közösséget alkottak, és sajnos a sors kegyetlen tragédiája, hogy 25 év telt még el csupán a BL csoportkör óta, és már többen nincsenek velünk ebből a csapatból, mind a szakmai stábból, mind a vezetők közül, mind a játékosok közül sajnos néha itt hagytak minket. Ugye Golec Lajos intézőnk, Simon Balla István erőléti edzőnk, Szőke László szertárosunk, két doki, a két orvosunk sincs már velünk, Gyarmati Jenő és Juhász József, valamint ugye a szakosztálynak volt vezetője Albert Florian, sajnos már ő sincs közöttünk, a csapat legendás edzője Novák Dezső, megkerülhetetlen szereplője a BL menetelésnek, illetve hát az elnök Szívós István, és hát a fájdalmasan fiatalon távozott ikonunk, legendánk Simon Tibor sincs már velünk, illetve Zavacki Gábor, ugye, aki a BL menetelésben is részt vett, majd egy rövid kitérő után visszatért a csapatunkhoz, és a 2004-es Európa Ligában, UEFA kupában is részt vett játékosként. Én örültem, hogy egy picit meg tudtam közelíteni édesapámot, tehát azt mondom, hogy egy centire be tudtam lépni az árnyékára, vagy 2 centire. Nekem ez egy olyan csodálatos, mondom, élmény, és szerintem édesapámnak is, mert ő is későbbiekben azt mondta, hogy nagyon-nagyon örült annak, hogy a fia is elért hasonló sikereket, igaz, hogy csak klubszinten, de azért persze közösen megélni minden szép emléket nagyon jó, és nagyon szép. A futballtörténelem részei lettünk ezáltal, és ez kitörölhetetlen. A Ferencvárosnak ez a csapata, ez már egy ilyen legendás bajnokok ligája csapattá vált. But listen to me, brother, you just keep on walking, 'cause you and me and sister ain't got nothing to hide. Scat man, fat man, black and white and brown man, tell me about the color of your soul. If part of your solution isn't ending the pollution, then I don't want to hear your stories told. I want to welcome you to Scat Man's world. But how can someone win if winning means that someone loses? I sit and see and wonder what it's like to be in touch. No wonder all my brothers and my sisters need a crutch. I wanna be a human,
intention really isn't crime prevention. My intention is prevention of the lie. Yeah, welcome to the Scatman's world.